kezdjünk bele. Lehetőleg minél hamarabb. Muszáj. Az elmúlt 2 nap az sűrű volt. Meg szar is. Felstresszeltek. A második adás rövidre vágás az még még az rendben is volt. Viszont nem bírok edzeni, nincsen idő rá. Egyszerűen nem tudok edzeni, azt pedig szeretnék. Bár azt általában délután szoktam, akkor vesz rá a szellemi erő és lélek, hogy azt csináljam. És Call of Duty Vanguard fölbasz idegileg, hogy mekkora fosszar játék, az játszhatatlan, élvezhetetlen fasság. Akárhányszor leülök, egyszerűen nem, fölidegesít az, hogy nem tudok célozni, nem tudom már mióta játszom a játékot, és nem lehet abban a játékban normálisan célozni, mert egy rakat szar. És így próbálnék ilyen zombis camo challenge-eket csinálni benne, és akkor az egyszerűen nem megy, mert élvezhetetlen az egész játék, nem tudom úgy játszani, ahogyan szeretném, az egyszerűen fáj. Aztán a Warframe is nagyjából ugyanezt csinálja. Lassan elérek ahhoz a szinthez, hogy nem tudom, hogy kéne ezt leírnom. A felelősségteljes feladataimat csinálni már jobban élvezem komolyan, mint játszani. Még a Fallout 4 jó, mert hát az laza végül is, bár azért itt is voltak problémák, azokat már is fogom mondani, és akkor kezdjünk is bele ezáltal a izébe. Egész összefoglalóba. Bizony rengeteg. Ez mind kell. Azt hiszem 17-től kell kezdeni. Ez a halucigen? Nem. Ja, igen, ez még az előző adás, igen. Ezt csináltam, itt mentünk ugye a végrehajtó után. Ugye az volt a neve. Ez egy szimplépes volt. Innen nézzük, ki lett agility. Ha erőt eszembe, hogy majd a mikrofont is kell majd állítanom. Ja, az csak az Nvidia-n kell állítani ezt a mikrofont, illetve nem, de legyen a kritikus javító. Jelen pillanatban csak ott tudom, meg lehet nyomni a bankárt. És akkor ez megvan a kritikus bankár, vagy mi ez a kritikus javító. Megvan, ez a 98-as szint, itt csupán csak ennyi történt, remélem. Ha nem, az nem baj. Így is töröltem egy vagy 30-40 gigányi videóanyagot a merevlemzemről, hogy legyen már hely, mert ugye ez mindig is probléma volt. Ja, nem ugye, mert ezt végül is meg nem is említettem, de igen, amúgy. Volt egy csomó videó félrerakva, amikhez végül nem nyúltam, és csak telik az idő, és akkor amikor ránézek megint, akkor meg már egyszerűen nincsen kedvem megcsinálni, és akkor inkább töröltem, hogy ne foglalja a helyet. Kb. Ez lett a
Monster Cat zenekvízes videókkal, bár az mondjuk annyira nem annyira zavar, mert hogy nézne már ki a csatornámra az, mondjuk annyira nem. Csak belegondoltam, hogy nézne már ki a rengeteg játéktartalom mellett az, hogy most így bedobnék egy pár ilyen quiz videóra reakciót. Ebbe így belegondoltam. És akkor még mi volt? Még volt a Receiver 2-es videó, amit egy jó pár izében említettem beszámoló videóban. Ez mennyi XP? Ez kurva sok sebzés volt. Ez tényleg rohadt sok volt. Most, ez közel volt. 99 szint nem bírok ezen a széken normálisan ülni egyszerűen. Ez is idegeimre megy, mert ez lenne a legfontosabb dolog az egészben, hogy normálisan tudjak ülni ezen a retkes széken. Endurance. Akkor tudnék normálisan célozni, de egyszerűen lehetetlen ezen a szaron ülni. Ja? Már feltettem az egész kijelzőt. Okay. A fosszar széket is, bazd meg. Hátradőlök, az egész kibaszott szék magától hátradő, mert nem bír stabilan megmaradni egy helyben. Valamiért. Mit tudom én miért? Akkor jött ez a kitartás. Bárban vagyok. Mi történt? Keménység 2-esre, fasza, tovább. Ezzel nem nagyon kell menteni, lesz ennél jobb pillanat is. Túlélés szempontból. Ugye ez már majdnem a vége az egész robotos témának, ugye ez az utolsó küldés, akkor robotos téma, utolsó cucca szakasza. Meg lett a 100-as szint. Még egy endurance. Ja, szerintem is napenergia 2-es szintre. Every time you try to flank, Envoy shuts you down. As good as it ezt is. Code League ment háttérben. Ja, igen. Itt van egy fantasztikus táblázat arról, hogy megmutatja, hogy hogyan működik az egész XP gyűjtés a bizonyos intelligencia szintekkel, meg a bizonyos idióta tudós szintekkel. Szóval itt mutatja azt, hogy mennyi intelligencia pontnál mekkora a szorzó. Itt a másik oszlopban azt, hogy mekkora a szorzó. Illetve azt is, hogy melyik intelligencia pontnál hány százalék esély van arra, hogy aktiválódjon az idióta tudós, és akkor 11% van egyes intelligencia szinten, és minden intelligencia pont növekedésnél csökken 1%-kal a dolog, és minimalizálódik 1%-nál, tehát nem megy le egy alá már a dolog. És akkor ez mi ez? Itt az idióta tudós egyes szintén az átlag szorzót írja. Ugye? Hogy egyes intelligencia szintnél egyes szintű idióta tudóssal mekkora a szorzó XP gyűjtésre. És ugye ez az átlag nyilván. Mert nem lehet tudni, hogy mikor aktiválódik az a 11%. És akkor, hát így van egyes szinten, vagy egyes szinten az van, hogy ha aktiválódik, akkor 3-szoros szorzó van azért a tevékenységért, amelyikért aktiválódott.
és akkor 2-es szintnél pedig valami 2 plusz van, pedig nem ugyanaz a 2-es és a 3-as szint. Azért, hát a 3-as szint nyilván jobb. Ugye a 2-es szint pedig azt csinálja, hogy az aktivált tevékenységnél 5-szörös szorza van a 3-szoros helyett. Ezt mi alapján számolták ki, jó kérdés? És mondjuk azt se értem, hogy mi az, hogy átlag szintek, és aztán pedig az összességében mennyi. Minden esetre próbáltam becélozni Próbálom becélozni a 2-es intelligencia szintet, mert a mi az itt a fandom wiki ezt írja, hogy hát a optimalizált helyzet az, amikor 2-es intelligencia szint van. De amúgy egyáltalán nem vészes a 3-as meg a 4-es se. Tovább. Nem olyan kell magyarázni, én már magyaráztam tovább. Mit pörgettem egyáltalán? Perception téren. Szóval intelligencia pontokat 3 érzékelést nyitottunk, akkor vagy értünk el. A zsebtolvajt nyomtam be 1-es szintre, mert hogy ez kell valami páncél modifikációhoz. De igazából, de amúgy meg lehet jobb lett volna az alapérzékelést. Vagy a robbantási szakértőt igazából. Na végülis tényleg a robbantási szakértőztök hasznos. Hát egy milliószor könnyebb. A faszba jönnek ezek be. Milliószor könnyebb robbanószer, mint az, hogy ugye hozunk egy fetment, ugye 12 egységnyi súlyával. Közben a gránátok vannak a legtöbb az fél egység, fél kiló. Van pár, ami 1. Ja, és próbálok persze csak 4 óráig nyomni a témát. Mi van lementve? Szar! Mi szar? Van, ez a szar. Várj, ezt tudok még egyet csinálni, nem? Miért nem tudok még egyet? Aha, szóval ez történt, hogy valamiért nem tudtam megcsinálni a fából, meg iguána darabokból az iguána nyársont, amikor egyértelműen meg vannak hozzá cuccok, tehát ez egy fasz a játék. Ja, ezt meghagyjuk valamely. Those maps at least that we feel confident on, and just play for those maps at least that we nation goes with that as well. Bazd meg! Tekertem és visszamegy ez elejére. Not much. We know exactly why we lost. I think after the wonder when we were playing, so at least that look the secret into the mental of like bringing it. And then I think that really hurt because we really went into the mental of like bringing it back on the secret game and pixel angle to spray themselves down. They're going to have to burn. The piston comes, saves, probably going to drop and pre-fire in a moment. As nothing was repelled up, was able to take it under control by Bulls. Ja igen, ez bazd meg, vagy 3-szor vagy 4-szer kellett újra csinálnom, mert egyszerűen mocskos geci csalók voltak ezek a robotok is. Hogy elsőre sikerül, de faszom terminál miatt beragadok.
Aztán még 3-szor kísérleteztem vele, és ilyen a harmadiknál voltam úgy, hogy... Oké, erőpáncél. Egyébként abban is, még az erőpáncélban is majdnem kinyírtak. Tehát, hogy nem tudom, mi a fasz történt az elmúlt időszakban, hogy elsőre majdnem sikerült, tök lazán, aztán a következő kísérletekre minden kurva nehéz lett. Nem tudom, bazd meg, de ez hihetetlen volt. Volt szintlépés. Ja igen, és persze faszopó játék bal fölül az értesítő sávja, az nem működik. Valamiért nem működik, az megállás nélkül leáll, nem tudja mutatni azt, hogy amit kéne neki. És azzal is szopás volt ráadásul, semmi nem akart összejönni. Karizma volt, 102-es szinten. Szerintem a 101-es mutattam, már nem tudom. Karizma. Lehet csak szimplán nyomtam tovább a karizmát. Vagy, ja nem, az ösztönzőt. Ja. Ösztönző 1-es szintre. Ugye ez a plusz sebzést okoznak a izék. Társak, meg nincs friendly fire, nincsen baráti tűz. Na, ezek a faszopók nyírtak ki a legtöbbször igazából. És túl vagyok terhelve. Ezek körülvettek ketten, csak szólok. Ezt figyelitek. És ugye mi a legendás, az el kell szépen futni, mert fel fog robbanni. És nagyon ezzel túléltem. Ezt is. Szerencsére Psycho Jetet még időben aktiváltam. Bár úgyse számít, ma végén úgyis kinyírtak valahol, valahogy. Ennyi szart kapni ráadásul. Szóval volt egy ilyen abszolút téma. Ezt meg is hagyom, ebben nem akarom kitenni ezt így meg külön majd montázsba. Na igen, ez mondjuk meg copyrightos zene, ez még a rosszabbik helyzet, amikor streamelek. ...103-as szint, pörgettem egy agility-t, igen, és azt hiszem rányomtam a kommandóra, végre valahára. Azt hiszem volt is nálam automatot fegyverben, nem emlékszek rá. És meg vagyunk, oké. Ez egész adás volt? Aha. 5 órás volt ráadásul az adás, nem is 4 vagy 4,5, ahogyan azt mondtam a videóban. Egy 4,5 órás helyett 5 órás adást vágtam meg fél órára. Like a boss. Na, mivel végeztünk, haladhatunk akkor a játékra most már végre valahára. És akkor onnan fog folytatódni a dolog, hogy az egész kibaszott automatronos DLC-s küldi, amit itt csináltam egész végig, ott a végén tartunk. Ahol ugye megakadtunk a terminálnál. Na, most nem fagytunk bele a terminálba. Úgy beálltam, hogy semmilyen akadály ne legyen. És
feloldottuk a riadót, és akkor most már ott meg, ja, igen, a műhelyhez nem tudtam amúgy se hozzáférni, kellett a terminál ahhoz, hogy a műhelyhez hozzáférhessek. Úgyhogy igazából jól csináltam, amikor eltört. Úgyhogy most ott el is mentettem, és akkor valamit akar a csaj, a Isabel Cruz alias a gépész tőlünk. És igazából pont ott tartok. Egy dialógus kezdetén, és akkor emiatt nem tudtam sehova sem menni igazából. Hát végül is, de csak nem volt kedvem már másba belekezdeni. Ritka hozzávaló a ragasztóanyag. Jó vicc, az meg abból több van, mint a betonból. Még a beton az nem is kell olyan sok dologhoz. Na de csavar? Na a csavarból viszont kevesebb van szerintem, mi ragasztóanyagból. És a csavar is kell ezért. Mondjuk a legtöbb fegyverből ki lehet szedni a csavar, de hát ugye azt is nyilván csak akkor, hogyha megvan a gyűjtögető egyes szinten. Na, What's up? Just a quick thing. I just wanted to say I'm really happy, thankful that you've let me stick around here. And in order to show you that I'm done with the past, I want you to have this as a sort of promise, I guess. It's the mechanist suit. Hagyja már! 15%-a kevesebb sebzés a robot. Jézus. Oké. You really don't want it anymore? No. It's part of a past I don't want to dwell on. It's time I move on. There's one more thing. A much bigger thing. There are still robots. Miért ilyen kibaszott halk ez a játék, bazd meg? Hányszor hangosítsam még föl? Ezt még ezzel is szoptam még a videókészítés közben. Azt hittem az OBS beállításaim szorok, ezért felhúztam ott az asztal hangot közben izé. A játék ilyen szar. My communications are down, and I can't call them back. But I can tell you where they are, if you're interested. Nem figyeltem, de biztos. Sure. Great. Okay. Tracking something. Got it. It looks like only one signal this time. Still, no point in taking any chances, right? Kurva egy robot. Ez ilyen robotos izéket fog dobálni? Elég küldiket? Ezt soha nem csináltam meg. Ezt szeretném tisztázni. Itt van egy erőpáncél állomás, az erőpáncélnál kicsit kitakarítottam pár dolgot, és igazából itt tök jók vagyunk. Nem tudom, mit csinálják ezzel a gépész ruházattal, mert igazából nem rossz. Azt hiszem. Ha? ...29 lesz mindenhol. Aha. 29 mindenhol. Kivéve fej. De valahogy 39 lesz 14-ről az egész, amit nem értek. Hogyan lesz 14-ről 14-es balisztikus védelemről 39-es a védelem, amikor 13-at ír.
Mert egyébként ilyen szempontból tényleg jó ez. Tehát, hogy ez óriási. Egyébként így ez az egész ruházat. Most így rakott lehet felhagyom. Viszont. Azt végül is fent tudom hagyni. Valamiért többet is véd. Szóval a sisak az eldobható. Szemüvegeket azért meghagyom. Sapkákat is. Még az ezüstlepert cuccokat nem is tudom letenni. Valakinek kellene, amúgy azt is majd meg kéne csinálni. Azt nem tudom, hogy a sisakot értem. 1 kiló, egyébként 1 kilós a cucc. A 6 kilós polimer sisakkal szembe, ami volt az előbb, ugye, harci sisakkal szembe. Ez a sisak, ez állati. Ad intelligenciát, ami annyira nem jó. És egyébként ez se rossz. Bár ez lehetne könnyebb. Úgy egyelőre leteszem. Az a baj, nem tudok páncélállomást csinálni, hogy ezt tudjam tuningolni a dolgokat, vagy valami. És egyébként itt mizu van. Ja igen, átalakítottam automatára a plazmapuskát, kipróbáltam a lángszórós verziót, és egyébként az se rossz. A lángszórós plazma talán az egyik legjobb dolog, persze nyilván nagyon rövid távú a cucc, de egyébként oda közelre tényleg nagyon erős a cucc. Hasítót hagytam a francba, messzebbre lő meg, hogy többszörös lövedéket lő, de hát eléggé szor. És akkor itt van az automata, ami hát... Kíváncsi voltam rá, hogy milyen, de igazából nem olyan nagy szám. Mondjuk biztos, hogy többet sebez a többi automata a fegyverhez képest. Annyi biztos. Fegyveremet... ezt egyébként... Miközben észrevettem, hogy egyébként ezt a fegyvert már második adásban összegyűjtöttem ezt a... És azóta el lett rakva a menedékdombokra a fegyver. Még használtam egy kicsit ott ugye az első adásokban, aztán el lett rakva a menedékdombokba. És aztán valamiért egy standard fegyvert használtam, csőpisztolyt ugye egy csomó ideig. Aztán most előástam megint ezt a fegyvert. És most ezt használom megint. Ráraktam 45-ös lőszert, és akkor amelyiken eddig 45-ös volt, ugye a hadipuskán 45-öst használtam, oda pedig a 308-as tettem be. A mesterlövész puskán pedig én mindig az 50-es lőszert használom. Ennyi változtatás mindenképp volt, és ki akartam emelni. Ez így volt. Nagyon sok szarom van. Egy fúzés magot leteszek. Na. És akkor még kajálni is kell. Így. Végül is el tudom hozni a... Akkor végül is el tudom hozni a páncélt is. Azt azért el akarnám hozni. Páncélt, meg a...
nem tudom honnan. Akkor fúziós magot. Hey, Veled mizó. I'd be happy to help if your return is a relief. I trust the outcome was what you wanted. Ja, I got her to see the truth. She's standing down. So the Mechanist really was misguided. Did she reveal her motives and reasoning? ja? She truly wanted to help people. She didn't know what the robo-brains were doing. To her, a life saved was a life saved. A biological wild card. The unknowns are vast. She had to know the risk she was taking by creating them. Many good people Joker endured kártya, suffering wild card and death náluk. because of the Mechanist. It's a shame a mind as brilliant as hers allowed such Ja, tehát ezt atrocities to be aduásznak committed. kéne fordítani, hello hely. Egy idiót, nem tudom mire volt szó. Think it was a mistake to let her live? It would be disrespectful of my friend's memory if I were to say yes. Though my personality programming harbors feelings of revenge, my friends taught me mercy. And mercy can have very powerful effects. She had good intentions. Hányszor mondjam meg? She was simply misled. Even good intentions need checks and balances. Still, I now know that the death of my friends has brought about a safer Commonwealth. Had the Mechanist's robots remained unchecked, I'm certain that damage would have been extensive, halting, if not reversing, any progress that has been made here. With this knowledge, I am finally registering feelings of satisfaction and accomplishment. And I have you to thank for it. Csak nem. Ez egy fos játék, bazd meg. Komolyan, őszintén szólva, akkor hagyjál el. Légy szíves játék, hogy nem szorzod meg, bazd meg azt, amit kell. De még semmi bajom sincs, le sincs betegedve, bazd meg. Kicsit szomjas, de annak nem kéne problémának lennie, de azért ne szorozod meg öttel, bazd meg azt, amit kéne, te mocskos szemét szar. De veled mi van? Ja, segített a gépésznek. Az erőpáncélt, ahogy visszavinném a helyére. Lift már működik, ami valamerre erre van. Úgyhogy az tök jó. Visszamennék Hangmanhez. Szembot állomás tervrajz. Erre nem számítottam. Találok ilyesmit. Földi kutya hús. It's always fascinating watching you create. Mi volt? Itt van még egy ágy. Nem is értem, miért nem a saját ágyában alszik. Alapja, érted az enyémet. Nem tudom mozgatni a kibaszott egeret normálisan. Kurva magas ez az asztal. Ja? Ó, tudni. Csak ez nincs az építkezési területben, vagy csak hogy észrevegyem. Ugye ezek amúgy itt vannak. Szóval a páncél munkapad, nézzük meg. Ezt nem tudok semmit csinálni, ja. Mert nem tudom összegyűjteni ezt a modifikációt sem, amit a vasútnak kéne dobnia, csak ahhoz, hogy tudjam a mocskos ruhákat fejleszgetni. A páncél alá vehető ruhákat tudjam módosítgatni. Mert van egy ilyen módosítás, amit lehet szerezni. Hogyha megcsinálunk egy pár mellékküldit a vasútnál. De még mindig nem kaptam meg valamiért ezt a szart. De el kéne jutni valahol főszálban addig. És
kettes zsebtolvaj. Miért zsebtolvaj kell az ultra könnyűhöz? Egyébként az biztos, hogy az lenne a legjobb. Az biztos, hogy jobb lenne, mint a mély zsebes. Jó kérdés, hogy mennyire váltana vissza szarrá, de ja. Itt valami baromság, amit szét lehet szedni esetleg. Azt hiszem valamelyik lézerfegyverrel még vaciláltam, hogy melyiket hozzam, tehát hogy vagy ezt hozzak, vagy egy másikat. Mindig. Ja igen, cső. Csak hogy megnézzem melyik a jobb. Amúgy legszaró. Nem sokkal jobb sebzés szempontjából, mondjuk könnyebb. Na mindegy, lesz majd jobb. Adjuk. Ja, itt nem tudok sok mindent csinálni, amíg nincsen összekötve, úgyhogy hát kötessük össze. Sweet. Lesz kivel. Going down. Control center. Control center. Explain how one person could maintain this facility alone. An impressive modification. Nyolc kilóval rosszabb. Mi a fasz? Hát nem akarnék oda-vissza sétálni. De... Van piám, nem? Mindjárt mik van. Nincs búrban. Az mekkora pazarlás lenne egy X-szelt elhasználni csak azért, hogy tudjak cipelni cuccokat. Alapszájk, buffat. Elég buffat is. Ja. Going up. Ja, amúgy a robottól kéne megszabadulni, tényleg amúgy. Jó kérdés, hogy hova küldjem mondjuk. Ja, tényleg Eidánál is van egy csomó cucc, na várj, azt akkor elmegyek Hangman-nig vele. Ott kipakolunk rendesen. Mi a fasz? Már megint? Ezeket nem mutattam ki. Ki kellett már egyszer legalább.
épp ez odúja. Nem tud gyors utazni se oda. Nézzük, mik vannak. Semmisítsd meg a zsivány robotot. Az... Rég éjszakon van. Szóval mindenképp Hangmanbe kéne visszamenni, oda akarom visszavinni az a pálya közepen nagyjából. Úgyhogy ja, meg onnan vittem el az erőpáncét, úgyhogy mindenképp oda akarok visszamenni. Korvégában Mila. Desdemonának se tudok jelenteni, mert ez mellékküldetés, de nem tudok jelenteni, mert mindig a főküldire akarja a választ. Cambridge-i rendőrkapitányság nyilván fősztori, ezüstlepelt is streambe akarnám megcsinálni. Ez kiderült, hogy Far Harbor kiegészítős dolog, úgyhogy ez igazából a DLC fősztori. Úgyhogy ezt se tudtam csinálni, ez pedig mi? Ez a 88-as menedék. Azzal nem tudom, miért nem foglalkoztam, de minden esetre nem jutottam el odáig. Szóval egyelőre csak... Ja, vigyük vissza. Kijelöltem? Ja. Egyelőre csak vigyük vissza a páncélt. Kicsit hosszú lesz átsétálni. Vizen. A rövidebb út. Esetleg ide. Repter itt van a szomszédban. Nem gondoltam volna, hogy ennyire közel lenne. És de amúgy. Nem érdekel, és nem is fogsz tudni megállítani, ha? Ha-ha. Ha-ha. Ha-ha-ha-ha. Nem tudom, hogy fog kijönni innen. Meredeken nem is lehetne. Egész. Oké, menjünk vissza. Asztól ilyen mély ez az egész. Jézus! Nem látok semmit. Hol nem? Hogy jöttem át a múltkor olyan lazán? Sehogy? Vagy mi? Ez elképesztő. Ott ki tudok jönni legalább. Csak a drog ideje lejár, aztán használhatok-e még egyet. Ez mi? 35-es bíróság, jó kereső voltam már ott. Mondta valószínűleg ez a szökövi résznek a indexképe amúgy. Eléggé
beleállították a földbe olyan ferdén, mint egy álcát. Egy depressziós pálcát. Keresnem kéne egy állítható magasságú asztalt, mert, hogyha úristen. Szerintem az egésznek az ürügye. Egy egész az a fő oka az egésznek, hogy nem tudok célozni. Ez az időzítés. Jönnek támadni. Arról hangzik. Meg egy sprinter. Nagyon örülök neki. Ennyi volt. Aha. Ez 380. Értem. Na jó. Sprinter szintű lábak azok faszák lennének. Ja, ez túl nehéz. Tudod, hogy van egy sprinter jobb lábam is amúgy. Jöttünk. Igen. Hey. What here you are. I hope these help. Adott egy abraxot tisztított, miért van maga a zsaborát? Looking to lighten your load? Yeah. Amik vannak nálad? Nála is egy minigám. Ez a legjobb verzió, jó minigám. Ezek is érdekesek. Igazából mindent ki kéne szednem belőle. Ja, sokkal. Heads up. How may I be of service? Hey, Ada. New orders, sir. It's time for you to go. I hope I've done nothing to offend you, sir. Have a pleasant journey. Hol szoktál lenni? Te fintan csapnak. Ja. De még így sem. Mi a fasz?
Azért! Mondom, nem is értettem, miért nem tudtam mozogni már. 38-as nem kell, 44-es nem kell. 56-os még nem kell. Már lehet, hogy majd úgy döntök, hogy igen. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Így né. Ez is jó nehéz cucc. Ez páncélt még meghagynám. Itt, hát a könnyebbet választanám egyébként. Bal csuklóvédő. Ja, igen. Ez se rossz. Mi van balkarnak? Mozgékonyság és érzékelés. Aha. Nehezebb is? Még nehezebb is ez. Macban akciópont követség. Egyszerűen inkább elrakom. Ez se kell. Mi? Majd megnézem, hogy ezt hogy tudom testre szabni. Nem tisztel szembe. Biztos, hogy gyengébb. Annyit észrevettem én is. Már csak emiatt jobb egyébként a bal lábszervédő. De ugye teljes egészében gépészruhát cipelni az már mindig a legjobb volna. Vagy annyira nem, tényleg, mert nem lehet a robbanássebzést csökkenteni abban valamiért. Annyira nem jók ezek a összetett páncélszetek. Feleslegesen csináltam ezt meg. Mondjuk tapasztalati pontért jó volt. Gépész, akkor ide ez is, és akkor így igazából meg is vagyunk. És meg még annyit, hogy a csőpuska helyett hozok egy géppisztolyt. Érted? Mondjuk az a baj, hogy ja, még az automata fegyverekkel nem állok olyan jól, hogy jobbak legyenek mondjuk a cső fegyvereimnél, talán. Félautomata cső fegyvereimnél. Na, itt van. Még pont ugyanaz a bónusz. Igazából mutatja is, ja, kevesebbet sebez. Sokkal gyorsabb. Viszont hatótáv nincs, pontosság az kevesebb. Súlyra is sokkal nehezebb. Ez majdnem rímelt. Viszont legalább fogyna rendesen a 45-ös lőszer.
És stílusos. Ez még van mindig nálam. Fenségtől kiégek. Miért csökken a boldogság? Mi a lófaszt akartok? És meg jó. Na mentés, és akkor még kell csinálni? Mit kéne csinálni? Ez egy mindig jó kérdés. Mi történt a fákkal? Hogy micsoda? Hogy volt merszük? És le is csakkolom tényleg ezt mindent akkor már. Nem nyírták ki a kertész emberem. De itt van, rólam. Nem, ezek szerint nem. Az az ágyú, melyik rendben van, ahogy látom. Akkor jók vagyunk, azt hiszem. Más nem tettek, mungáltak széjjel. Nem tudom, mi másra kéne a trágya, úgyhogy ezt szerintem fel is használom. Legyen egy kevéske olaj is. Jó. Hú, de jó a terbírásom amúgy. Na. Fia. Lehet elmennék a Cambridge-i rendőrkapitánysághoz először. Amúgy. Vagy ez. Molekuláris genyó. De akkor viszont a polgárőrséghez kell menni. Aki még nyilván itt van. Ja, szerintem kezdem azzal. Szóval a betegségszerzés esély az úgy nő, hogy amennyi bajom van. Tehát száradtság, éhség, fáradtság. Ugye, hogy minél erősebbek ezek, annál nagyobb az esélye a betegedésre is. Ezt is írta valamikor a töltőképernyő. Ennél a tippek. Lehetne menni a CIT-hez. Amúgy. Because... Mennyire speedrunolni az egész... sztorit? Ez mennyire
lenne shortcut. Úgy gyors. Nem rossz fegyver. 5 pástit. Az remélem a rózsaszín cucc amúgy. Az még nem is rossz. Ők vagyunk. Ja, szomorú, hogy így most el kell mennem a Cambridge-i cucc mellett. Nem tudom, milyen hosszú lenne az egész Cambridge-es téma. És ezért se akarom ezt most csinálni. Nem mondjuk majd a izé után. Mondjuk miután bejutottunk az intézetbe és ki is jöttünk onnan azután. Maximum kapacitás, edzett csőpuska, akkora baromság. Még mindig többet sebez. 38-as lőszerrel többet sebez ez amúgy. Megint? Jó, oké. Ezt még mindig nem töltöttem újra. Plazmát azt lehet, hogy mindig lángszoron kéne hagynom. Így tényleg meg azt se tudom, hogy most melyik zárszerkezet van bent. Kis Tamáson. Maradék 7 ember amúgy. Az erőteljes van bent, ha? Na igen, azt nem bírtam eldönteni, hogy melyik legyen az, amelyiket használjam inkább. A kevesebb sebzés, nagyobb hatótávos cucc. Kisebb súlyú is. Vagy inkább a sebzés. Egyébként lehet, hogy átteszem a könnyebbet. Igazából jól lenne tudni, hogy a páncéltörő az pontosan mennyit hagy ki. Mennyit hagy figyelmen kívül. Mennyi ellenállást.
Ez a nagy négyzet, Jézus, mekkora volt. Ijesztő méretűek már. Nyomja neki mindenki. I see how you're looking at me. Not saying I don't like it, just thought I'd clear the air. Az akcentus tökre úgy hangzik, mint például a azt ugye Horizon a Apexből. De a hang is ismerős, nem tudom, hol hallottam már ezt nőt. Hol máshol hallottam még. Hol van a legendás 88-as menedékes ruha? Amúgy, ezt már nem tudom, hogy hol tárolom. Talán a menedékben, 88-asban talán. Azért már az nyilván jó volna. No, beszéljünk Prestonnal. Shoot. Pretty simple arrangement. What do you need, General? Can you take a look at these schematics? A scientist named Virgil said they could get me inside the Institute. The Institute? Why in the world would you want to mess around with them? They kidnapped my son. Damn. That's some bad business. Even for them. We'll give you whatever help we can. Don't worry about that. Now, assuming you could build this thing, what exactly does it do? The Institute uses teleportation to get in and out. This machine can hijack their signal and send me instead. Teleportation? For real? Wow. That would explain a lot about how the Institute manages to operate. If anyone can make heads or tails of those plans, it'd be Sturgis. I haven't found anything yet that he couldn't build or fix. I'll let you know if I hear of any settlements that need our help. In the meantime, make sure to offer help to anyone that needs it. That can only help our cause. Is there something you need? No, nothing. Okay. Azt tudom, hogy valami küldetést tudok tőle szerezni. I bet that'll fetch more than a few caps. Mindenki is letámad. Ott van Sturgis. Úgy rá az üzlet van bízva, amúgy itt a General Trading cucc. Preston thought you might be able to figure out these plans for me. Sure thing. Let's see what you've got. Here you go. Wow. What a mess. Looks like, encrypted RF transmissions. Okay, so that gets routed through... What the hell? Teleportation. This is some pretty crazy shit. You sure it's for real? Absolutely. It's real. I got it from an ex-Institute scientist. Seriously? I didn't know you could be an ex-Institute anything and still be breathing. Anyway, the eggheads never think about the nuts and bolts of actually making something work. But, looks like it's all here. Yeah, I'm gonna need some time to study this thing. The handwriting's pretty hard to make out. But, you can get started on what he calls a stabilized reflector platform. It'll need some pretty high-grade metals, but it's basically not that different than the lining of a jet engine or something like that. Just tell me what we need so I can get started. Yeah, sure. Here's a list of what you'll need for the first piece. I'm pretty sure we've got all that at Sanctuary, if you want to build it there. While you're working on that, I'll get busy figuring out how to actually build the rest of this thing. Keep in mind, I can already see this is gonna take a crazy amount of juice. Like if you had a spare nuclear reactor handy, we could probably use it. And it's going to be big. So find a nice open building site with lots of power available.
nézzük. Ez az. Ez a Prisma platform, szembotállomás, tüzességi alkatrész. Itt van a cucc. Ide miért is ne? Easy, már csak áram kéne igazából. Azt mondta, hogy rengeteg áram kell. How's it going? Did you find a good spot to build your signal interceptor? Yes. Yeah. Ready to build the rest of it. Good. I think I got a handle on this crazy contraption. At least as much as I can tell. Until we actually try to build it, here's a list of 3 things that may be harder to find. I think I'll be able to pull together everything else we're gonna need. I'll meet you over at the building site and see if we can actually make this thing work. Thanks, Sturgis. I'll get right on this. Good deal. One thing to keep in mind while you're building this, it all needs to be wired together so all the pieces can talk to each other. I'll see you over at the building site. Good luck. Nézzük. This isn't gonna do anything without power. Oké, legyen egy konzolunk akkor. Azt mondjuk ide. Biometrikus szkenner után kutatni. Egyébként jó, most nézem, hogy 19 volt. Oké, itt a jelfogó. Ebből ami kell, az igazán az arany, ami ritka volt. De még ebből se kell sok. Molekuláris sugár kibocsátó. Oh my god. Katonai áramkör szintén. És lássuk el árammal a teleportálót. Bölcs generátor, közepes generátor, nagy generátor, jelszámot tudom megépíteni, szélmalom nem ad eleget. Itt a fúziós, azt sem tudom megépíteni, és van egy Voltec reaktorom is, meg egy szuper reaktorom is. Maradnék a Voltec reaktornál, nyilván azért a nukleáris hulladék az még kell nekem más dolgokra. De amúgy ez is nagy flex lenne. Meg a fúziós generátor nem vissza el izét, fúziós magot. És akkor itt van ez. És jó kedves, hogy... Húsz kell neki, aha. Jesus. Várj. Kapcsolódj neki. Villanyoszlop is megteszi. Akkor innen ide, meg innen oda. Ez az. Minden is megvan. Kéne egy lépcső. Kell lépcsőt szerezni. What? Akkor csak fel lépcső van. Ez szar. No, cool. Everything looks good on my end. You ready to see if this thing actually works? Let's do this. You sure? Okay. Your part is simple. Just step onto the platform. I'll start scanning for an Institute signal to lock onto. Then, I fire her up and we see what happens. Whenever you're ready. Okay, hold real still. I don't want any corruption of the molecular beam. Oh, by the way, I figured this was a golden opportunity to find out as much as we can about the Institute and what they're up to. Yeah, this holotape's all set with a program that will scan their network and download anything it finds.
Uh-oh. Yeah, we better hurry. And don't worry about that tubing wiggling around. It's, just there for decoration. Okay. Scanning for the Institute signal. Tracking RF. And... got it. Hold on to your butt. Szomorú hír, hogy nem adta be a cuccot. Mennyi intelligenciám volt? 6. Mennyit jelent? 6%-ot. Akkor azért. Ki kellett volna szállítanom magamat valamennyire. Hello. I wondered if you might make it here. You're quite resourceful. I'm known as Father. The Institute is under my guidance. I know why you're here. I'd like to discuss things with you face to face. Please, step into the elevator. Melyiket kell... Nem tudom, milyen holosszalagot kaptam. Sturgis? Nem tudom. Valaki emlékszik arra, hogy mi a fenét? Kell betennem, én már nem tudom. Hálózati szkenner, holosszallag. Megom. Ez gyors volt. Na, atya. Ez a logorköpeny nem ad semmennyivel se többet, mint a voltekes. Busted. I can only imagine what you've heard, what you think of us. I'd like to show you that you may have the wrong impression. Welcome to the Institute. This is the reality of the Institute. This place, these people, the work we do. For over 100 years, we've dedicated ourselves to humanity's survival. Decades of research, countless experiments and trials, a shared vision of how science can help shape the future. It has never been easy, and our actions are often misinterpreted by those above ground. Someday, perhaps, we can show them what we've accomplished. But for now, we must remain underground. There's too much at stake here to risk it all. As you've seen, things above are unstable.
I'd like to talk to you about what we can do for everyone. But that can wait. You are here for a specific, very personal reason. You are here for your son. Sean? Huh? Yes, I'm Sean. Sean? Oh my god. It's really you. Who are you? Sean, it's me. I'm your dad. Father, what's going on? What's happening? Sean, are you okay? You're not hurt, are you? What's going on? Father? Father! Shh. It'll be okay, Sean. I'm here now. I don't know you. Go away. Father! Father, help me! There's someone here. Help me! Damn it. Sean! Open the door! Father? Father, help me! He's trying to take me! Father? Father, help me! Sean. S923, recall code Cirrus. Fascinating, but disappointing. The child's responses were not at all what I anticipated. He's a prototype, you understand. We're only just now beginning to explore the effects of extreme emotional stimuli. Hello, Please fater. try and keep an open mind. I recognize that you are emotional, and that your journey here has been fraught with challenges. Let's start anew. I am Ja, Father. így nézek ki dühösen. Welcome to the Institute. Are you following? Nem tudom, mi történik. Nem tudom, mit történik. This is insane. All of it. The degree of trauma you're experiencing right now is understandable. Please, just try to relax. I know I am this so is relaxed. difficult to take in. God. All we're missing are the teacups and the white rabbit. Ah, levity. Excellent. Léhosság. It's a sign that you adapt quickly to stressful environments. But I need you to realize that this situation is far more complicated than you could have imagined. You have traveled very far and suffered a great deal to find your son. Well, your tenacity and dedication have been rewarded. It's good to finally meet you. After all this time, it's me. I am Sean. I am your son. How is that even possible? I know this is a lot to take in. In the vault, you had no concept of the passage of time. You were released from your pod and went searching for the son you'd lost. But then you learned that your son was no longer an infant, but a 10-year-old boy. You believed that 10 years had passed. Is it really so hard to accept that it was not 10, but 60 years? That is the reality. And here I am, raised by the Institute. 60 éve rabolták el. But why?
Why take a child? Why take you? Ah, now that's the question, isn't it? Why me? At that time, the year 2227, the Institute had made great strides in synth production. But it was never enough. Scientific curiosity and the goal of perfection drove them ever onward. What they wanted was the perfect machine. So they followed the best example thus far. The human being. Walking, talking, fully articulate, capable of anything. Szóval kellett nekik egy tiszta emberi minta, gondolom akkor ahhoz, hogy normális embert, vagy emberként viselkedő szintet tudjanak csinálni. I hope you're not too overwhelmed. I think I see where this is going. Then perhaps you already understand why it was necessary for the Institute to acquire me. The Institute endeavored to create synthetic organics. The most logical starting point, of course, was human DNA. Plenty of that was available, of course, but it had all become corrupted. In this wasteland, radiation affected Már nem azért, de... Even in their attempts to shield themselves from the world above, members of the Institute had been exposed. Another source was necessary. But then the Institute found me after discovering records from Vault 111. An infant, frozen in time, protected from the radiation-induced mutations that had crept into every other human cell in the Commonwealth. I was exactly what they needed. And so it was my DNA that became the basis of the synthetic organics used to create every human-like synth you see today. I am their father. Through science, we are family. The synths, me, and you. Logikusnak hangzik egyébként. And you've been down here the whole time? I have. Yes. I know you must have questions. Please. Anything I can do to help you understand. Kellogg. He worked for you? Kellogg. He was an Institute asset long before I arrived here. It wasn't until I became director that I learned of all the things he'd done. What kind of man he was. A karizmám az jó. De kék. Ja, 10-es. Nincs rajtam semmi, érted? Egy sisak van, ami szintén ad karizmát. Hát tényleg, akkor karizmás szövegre sincsen már szükség. You knew the man was a psychopath, but you used him anyway? Would you have preferred that I turned him loose on the Commonwealth? At least keeping him on a short leash kept the collateral damage to a minimum. The Institute took advantage of Kellogg's vicious nature. I will freely admit that. Institute technology prolonged his life, and his usefulness far beyond any normal human lifespan. He never failed the Institute, but his cruelty became more apparent with every completed objective. I won't lie. It's no coincidence your path crossed his. It seemed a fitting way to allow you, us, to have some amount of revenge. What else can I say to ease your mind? Ease your mind. Your mother. She never got to see you grow up? Yes. What happened to her was... I've gone over the records of the incident, of course. It seems her death was an unfortunate bit of collateral damage. Collateral damage? Is that all she was to you? I forget that it's been such a short time for you.
Hétszer egymás után. And I've had my entire life. Faszom, hogy megy el a szerencsém ezzel. Has it always been easy? Of course not. But I've done my best to move on and live my life. For many years, I never questioned who my parents were. I accepted my situation, and that. Gondolom, hogy könnyebb volt átesni rajta, With old age comes nem tett egyszerűen. And asking what if more often. But what matters now is that you and I have a chance to begin again. What else can I say? So you're in charge of the Institute? I am the acting director, yes. I spent decades working to reach this point. It's a responsibility I take very seriously. The Institute. It's important. It really is humanity's best hope for the future, no matter what those above ground might think of us. They're scared of you, Sean. Scared of the Institute. People are always frightened by what they don't understand. Ultimately, the Commonwealth has nothing to fear from us. Whatever you've seen or heard, I know I can convince you of that. Just give me time. I know there's more for us to discuss. But the Institute is on the verge of some important breakthroughs. Your presence would be appreciated as we approach them. I've been a part of something amazing here. I've helped to build a life for myself and the people of the Institute. And now, after all these years, you have an opportunity to help with that. Doesn't that intrigue you? Isn't that what you want? Mit is, miről volt szó? You want me to stay here? In the Institute? Yes. That is what I propose. Is it so hard to imagine? The Institute can provide a better life than anything above ground. You've been in the Commonwealth. You've seen what it's like. I assure you that you are better off with us. I don't know what to do. I realize that. It's why I'm trying to help you. I hope that you can see that rational. Ez válasz eléggé olyasmi, amit talán esetleg Jason mondana Far Cry 3-ba. I simply ask that you give the Institute, me, az őrült világ megszállottja lenne, érted? a chance to show you what I've been telling you. We really do have humanity's best interest at heart. Will you take that chance? All right. Thank you. The Institute is now your home, as much as it is mine. Please take some time, get to know it. Meet the people you'll be working with. You'll want to introduce yourself to the division heads. Dr. Fillmore in Facilities, Dr. Ayo in SRB, Dr. Holdren in Bioscience, and finally Dr. Lee in Advanced Systems. They've all been notified of your arrival, of course. Meet them, and then we'll discuss what comes next. Oké. Na csináljuk, kék a szám, olyan fehér minden, de egy sötét módot beépíthetnétek azért. Kinyomom. Bor! Ennyi moppát. Na itt mi van?
Az intézet is szapadta kellogott valamennyire. Szintek leállítása. Így. Durva lenne egyébként. Csak úgy le tudnék állítani minden szintet, ez valószínűleg nem lenne jó ötlet. Tehát, hogy egyből föltűnne mindenkinek. Hát cigizünk, hát persze, hogy meg akarsz halni mindjárt, minden azért van itt neked ilyen stimuláló ágyad, vagy mi a tökön. Úgy néz ki legalábbis. Ja, akkor ott állni fogsz, oké, én addig megyek tovább, akár merre is kell. Merre kell? Hogyan kell? Merre kell? Ez mi? Ez az. Intézetben nincsenek cuccok. Just need to tighten up this primary drive servo. That's a third primary drive. Doctor. They weren't I don't know. You really are. Most of them have lasted Well, long right. past their projected I'm lifespans. Allie If you ask Fenmore. me, You can they think were of me built as the pretty well. Institute's chief engineer. When Father told us about you, I could hardly believe it. You've been through so much. I think most people would have just given up. If you don't mind my asking, what was it that kept you going all that time? I just wanted to find my son and keep him safe. Now that you've found him, I hope you're proud of the great man he grew up to be. Now, I'll give you a quick rundown of the facilities division, and then I'll answer any questions you might have afterward. As you might guess, we keep the Institute's mechanical and electrical systems running smoothly. We maintain and upgrade all of the systems that make it possible to live and work in a place like this. There's a lot of machinery behind these walls that recycles the air and water and provides power to the laboratories and quarters. The work we do might not be as exciting as some of the other departments, but it's at least as important. So, now that you're here and you've spoken to Father, does that mean you're on board? Yes. Absolutely. Oh, good to hear. It'll be a load off Sean's mind. Take your time. Get yourself acquainted. There's a lot to take in. Plenty of things you won't find topside. If there's anything else you'd like to know about the facilities division, I'm happy to discuss it. Nem nagyon akarnám ezekkel húzni az időt, egy csomó dolog lenne, amit meg csinálni kéne. This place, originally. Has it been here long? The construction of the Institute is the work of generations of scientists. The original survivors of the war, our progenitors, took refuge in the basement of the old Commonwealth Institute of Technology. Over time, their sons and daughters Commonwealth Institute of Technology, a CIT. and build increasingly sophisticated habitats and laboratories. It's a process that's still going on today. CIT-n belül Even mélyreástak. now, we're digging out tunnels for new facilities and infrastructure. Just think what this place will look like 100 years from now. I hope I'm there to see it. Well, I can't argue with that. Even so, I'm ready to see the full Gen 3 roll out. There we go. All set. Oké, szevasz. Ennyi? Valószínűleg tudnám kérdezni rá, azon most nem akarom húzni. Nem akarom azzal most húzni az időt. Operating at full capacity. You know the protocol, sir. Authorized personnel only. So Dr. Ayo thinks he can hide in his office, does he? Well, you can tell him that I intend to speak to Father about these unannounced security sweeps of yours. Ransacking my quarters in the middle of the night is totally unacceptable. I'll pass along your message, Doctor. See that you do. Welcome to the Institute, sir. Hello. Hey there. Always be vigilant. We have many enemies. Reporting status. Seriously thinking of heading over to Carry on, sir. to knock some heads together. We're all They're looking dragging forward their to feet working on the with you. targeting package You're upgrades here. I asked for. Glad you made Maybe I should take some courses with me. You know, send a message. Please don't. Doc. So, There's enough friction as it is here you between are. us and Just pretty much Fineo, all the other Acting departments. Director of the Synth Retention Bureau. I'll be upfront with you. We're going to be keeping a close eye on you for the near future. Despite your relation to Father, you're a bit of an unknown quantity. I'm sure you understand. There won't be any issues, will there? Igyekszek. Why? Don't you trust me? I'll be honest. You're an outsider. The first outsider to be allowed access to the Institute in quite a long time, in fact. There's little precedent for this situation, so it's only natural to take extra precautions. It's nothing personal, I assure you. Now, Father has asked that I provide you with a brief overview of the Synth Retention Bureau.
Our primary responsibility is the recovery of escaped synths that are hiding among the human population on the surface. I'm sure it's best for everyone if the synths remain here. Certainly. We can't allow sophisticated Institute technology to fall into the wrong hands. The results could be disastrous. Our main instrument is the Courser, a third-generation synth assigned to operate on the surface. Coursers hunt down and reclaim synths that have escaped the Institute. They are highly self-sufficient, trained in combat, infiltration, and tracking. Ezek intézkednek arra, hogy visszagyűjtsék a elszakadt szinteket. In fact, I'd very much like to know how you defeated it. I'm no stranger to combat. Even so, a Courser should be more than a match for any single combatant. I suppose I'll have to ask robotics to perform detailed diagnostics on the entire production run. As if we don't have enough problems. Now, unless you need something else, I'll get back to work. Maximum van a kibaszott hangerő, és még így is alig hallani azt, ahogyan beszélnek. You mentioned that coursers undergo special training. Tell me more about it. The SRB constantly monitors our Gen 3 synth population, looking for specific traits. Those who show tenacity, fearlessness, and independence undergo a rigorous training regimen. We teach them armed and unarmed combat, investigative techniques, psychology, and mechanical skills. Those who pass a final evaluation become coursers. The rest have their memories wiped and return to their former duties. Huh. Ó, eszköz meg érzékel a biztos. Na, még 2 helyet kell azt hiszem megnézni. Ó, de sötét van. Ratings. No visible reaction to the K-14 compound. We'll start the next trial. The dosage will... Advanced Systems... Hagyjam a végére. Nem tudom. Ezek ki volt az első, akit néztem, más se tudom. Na, tartok kis szünetet, itt minden terembe kell hozni akkor. Sötétedik, erre kicsit föl kéne készülnem. Úgyhogy ja, ez a szünet fontos. Lehet még el is megyek kajáért, úgyhogy nem tudom. Mondjuk beírok egy 10 perces szünetet, aztán utána, ja, talán időben vissza sikerül érnem, de ja, egy jó pár dolgot most meg kell csinálnom. Úgyhogy addig is sziasztok, vagy ja, 10 perc szünet. De nem kapcsolom ki az adást.
Szóval, meg vagyok. Kis kerti viráglocsolás volt, meg beindítottam egy pizzasütést, mert ez most váratlanul jött, de nincs kenyér. Úgyhogy lesz pizza. Fagyasztott pizza. Úgyhogy a 20 perc múlva megint elmegyek. Intézni a pizzát. Legyen 18, legyen 18. Amúgy 12-15 percig kell mennie a dolognak, de még be sem elegedett rendesen. Legyen 19. Ja. Úgyhogy próbálok valamit addig csinálni, amíg... what the fuck? Van visszaszámlálom a izén is, play jelenetni, ahol tudni. Nem tudom, meddig voltam el. Ez, tudom, az biztos, hogy több mint 10 perc. Amíg kertben voltam addig. Szerintem nem volt 10 perc, ez olyan 8 talán. Jó. Hogy 55 csak az, ja, mert telik az idő. Alvás nélkül. Jó. Kis kaja. Mindegy, még csak fogjon az 1 kilós. Egy egységes, és akkor benézzünk a fejlett rendszerekhez. Azt a szórást. At this point, she's just doing it for fun. Remember that. Nathan Fillmore. Még egy Fillmore. Janet Thompson, az ismerős név. Itt azt hiszem van egy pár jó cucc. Kivel kell úgy beszélni? Ja. Well, that was productive. Madison Lee. Ja, remélem, hogy lehet majd pár dolgot megdumálni. Excuse me, doctor? Ah, it's you. You're here then. Meggyőzős I know who you are. We all do. While I'm sure Father is very happy that you're here, I do hope it doesn't interrupt our work. Igyekszek. Don't worry. I promise I won't get in your way. Thank you. I do appreciate that. Oh, before I forget, let me see that Pip-Boy of yours. I've been told to install a Courser chip in it for you. Father's orders. You're to be given full access, with the ability to relay in and out of the Institute at will. Mondjuk jó, szükségtelennek tűnik. Thank you. I'm sure that'll come in handy. Given that the relay is the only way to access the Institute, handy is something of an understatement. In case the significance is lost on you, you'll be the only one here with that kind of access. If nothing else, it should demonstrate the amount of trust Father has placed in you. Now, unless there's something else, I really do need to get back to work. Nézzük, mik vannak. Minden rendben, a részleg személyzetéről. Haladás jelentés. Mondjuk mit csináltok, az is egy jó kérdés egyébként. Az a csípőn támaszkodás, jé. Nagyobb a hitboxod, mint kéne lennie. Na ez is egy fura módja arra valakire azt mondani, hogy kövér. El vagyok magammal. Szóval... I'd like a progress report on your division, if you don't mind. Taking your new appointment in stride, I see. Very well. We've shifted resources off of other projects, like the child synth, to focus on Phase 3. I'm hoping that the above-ground efforts are successful. I understand those depend heavily on you. Rajtam múlnak. Én legfeljebb tudok szólni arról, hogy mi a franc történik a fenti szintekkel. Mit csinál? Huh? Have you seen my girls? I hope they're not getting into too much trouble. Nem. I wish I had more time to spend with Quentin, but I can't be in two places at once. We haven't been able to crack that one yet.
Nagy lift. Akkor mi maradt a bio? Lett a maradék 76 táplálék kiegészítő. Nincs kedvem. Gorilla. Dr. Holdren's synth gorilla project is showing promising results. Ja, hogy ez egy szint. Ahhoz képest vicces látni ezeket. Még gorillák. Gorillákat tartanak. Nem tudok nagyon nehezet feltörni. Még mindig. Mert nem kapok intelligenciát. It's best not to dwell on the subject. There's Hey, Doc. still people and they're suffering. So good to have you. Kussolj! We can at least Most make velem you beszél. head of the bioscience. After all, I can't wait for you to see the work we're doing. It's truly amazing. I'll reserve judgment until I know more about it. In that case, let me give you a brief overview of what we do here. As the name implies, the Bioscience Division specializes in fields of studies such as botany, genetics, and medicine. Our most important directive is to ensure the health and well-being of everyone in the Institute. To that end, we cultivate highly specialized breeds of form for use in food and medicine. We've even started to explore the idea of synthetic animal life. You probably saw the gorillas. They're really just a pet project at this point, but the potential is exciting nonetheless. Yeah, I can't imagine anything more exciting than fake gorillas. Speaking only for myself, I find them fascinating. Of course, I might be a little biased. I'm sure I've taken up enough of your time as it is. But I have to ask, have you decided whether you'll join us? Yeah. I'm not sure how well I'll fit in, but I'd like to give it a try. Great. I was hoping you'd say that. In any case, I imagine you'll want to continue looking around. Or, if you prefer, I'd be happy to answer any questions you might have. Nézzük, mik vannak. Használsz gyors utazást, hogy a nemzetközösség bárhonnan eljuthatsz az intézetbe, és kijuthatsz onnan a CIT romokhoz. Fucking 5-szörös. Elhasználódott az összes szerencsém a mocskos izéknél. Beszélgetéseknél. Tell me more about those synth gorillas. On the whole, I'd say they were a success. Their behavior does generally match what our historical data says it should be. Unfortunately, we had a few early setbacks. The creatures can become suddenly aggressive, and they're quite strong. They destroyed 2 of their synth handlers. So now we keep them in an isolated habitat where they can be safely observed. Ifi National Geographic folyamatban. Look at that ass. Visszatérve a lényegre, nézem, itt is semmi van. Íraptál, az nyilvánvaló. Székek. De jó, még nem kell szobában költözni. Ez a kiégető. Alumínium jó cucc, jó cucc. Minden is. Kifasztom őket, hallod. Na ez, mekkora ez az részleg? Erre nem számítottam. Hello. Remélem nincsen semmi életveszélyes dolog itt. Halóztuk. Vizsgáló alumínium szál. Csupa ritka cuccot tartalmaznak ezek. Itt voltam. Mennyi ajtó van? Azt tudjuk, merre visz. Ez mi?
Psychóból kevés van, vagy pszichóból, ez jól jön. Oké. A teljesítményű. Hol viszel? Felül laboratórium. Got it. Érdekes. Halló? That's it. Lehetséges, hogy fölfele megyünk. Már azt mondták mondjuk, hogy nem kéne elérni az intézetet alagúton keresztül. Hiszem. Sebezhettem bele. Nem valami sokat. Ezzel meg egy lövésre, mondjuk lopakodó sebzés volt, de akkor is. Azt imádom. Oké, keressünk még párat. Ajá, mondjuk ezek elvele nem kéne sugározniuk. Hallok pár dolgot a túloldalt. Ez a kitérő nem annyira rossz. Nyilván, ami sok XP-t ad, az mindig jó. Ha? Rocks. I'm in. Nice. Az nem tetszik nekem az itt. Lyukasztó francia kulcs. Ez mondjuk nem rossz, mert még nincsenek kovács képességeim, vagy perkjeim. Hol van még enemy? Yes. Fekete? Ja, ilyen én nem találkoztam. Éllátós maximalizált intézeti. Ugye fele? Jó. Hallottam. Késtem. Lejárt. Megint a zárnyitó szimulátor. Tele volt ezzel az egész automatron DLC. Mondjuk az nem gond végül is, mert úgyis ugye mondtam, hogy a pizzáért el kell mennem. Yes. Mondjuk az fasza lenne, hogy az idő lejárta előtt még lenne egy szintlépés. Azt nem akartam meglőni. Na, ebben előszert belőle. Úgy tényleg elfelejtettem a kutyát magamhoz hívni. Tehát, hogy elküldtem a robotot, de hogy a kutyát meg elfelejtettem magammal hozni.
Én béna. Van még ajtó? Ah. Nice. Elég random. Beküldték a Mi? Szupermutánsra nem számítottam. Mocskára a mocska hús után nyilván. Én jobban bírom a macskákat, mint a kutyákat, én inkább. Amúgy egyik házi állattal se foglalkoznék, de ha kéne egyet választanék, akkor a macskát mindenképp választanék, az úgy valamiért egyszerűbbnek hangzik. Mi van? Ja? Yes. Ah. Szerintem ki lehet zárnyitni ezt az ajtót. Mi a szar? Magyarázd meg, intézet. Ez mi a faszit? Szupermutánsoknak a izéje? Vizsgálata. Brian Burgess személyes feljegyzés. Personal record. Dr. Brian Virgil. This will likely be my last recording. My requests to shut down the FEV program have repeatedly been denied. We've learned nothing useful in the last 10 years. Why does Father insist on continuing it? If he won't see reason, then I have to take matters into my own hands. What we're doing, it's not right. It needs to stop. If anyone should find this after I'm gone, know that I never wanted to hurt anyone. Anyone! Do you understand me? I'm gonna make sure the whole program is shut down. If not for good, then at least for years to come. After that, I know what I'm about to do will be seen as a betrayal. Treason, he'll probably call it. So, I'm leaving. I have a plan, and if it works, I'll be somewhere safe. Somewhere not even the coursers can find me. Everything that we've done, the lives we've taken. If there is a God, may he have mercy on us all. Okay. Szart is akartam. Van küldetés az izével kapcsolatban? Azt akarom ellenőrizni. Már úgy rémlik, hogy Virgil adott valami küldit amúgy. De nincs itt. Valamit mondott, hogy csináljak meg, de már nem tudom, mi volt ez. Mindjárt ide van, oké. Kérdés majd, hogy amikor csinálom végigjátszás rész belőle, akkor ez mennyire lesz benne.
mennyire köthető főszálhoz. Igazából egy mellékági, de esetleg többet meg tudunk itt találni Virgilről, meg hogy mit csinált. Igazából ezért csinálom vissza a biotudományba. Na jó, nem tudom mit kéne csinálni, majd megcsinálom. Oké, na, intézem a pizzát, aztán jövök. Még igaz, még nem tudom intézni nagyon a pizzát, csak annyit, hogy leállítani, ez még várni kell, hogy kihűl. Addigra ilyen halok, de ez van. Na, menjünk tovább. Watson? Olyan hosszan mondom azt a tét, hogy már olyan, mint hogyha az Apex karakter mondanám. Nem szándékoztam. Ja, menjünk vissza atyához. Ez a gyerek most így fog maradni? Now that you've had a chance to see the Institute firsthand, what do you think? You've got technology here that I never dreamed possible. It's amazing. I'm glad you can appreciate what we've accomplished. None of it has been easy. Ultimately, all our knowledge and resources are focused on a single goal. The goal is best summarized by our motto: mankind, redefined. Unfortunately, no advancement comes without occasional setbacks. As remarkable as our synths are, they can be dangerous without proper supervision. The superior synth mind and body attempting to wrestle with something approaching free will can be a recipe for chaos. If the synths are intelligent and self-aware, then they have a right to free will. However closely they may approximate human behavior, they are still our creations. When you see what I have to show you, I think you'll agree that we know what is best for our synths. A rogue synth has taken over the Raider gang at Libertalia. His memories have been erased, and his identity altered. He believes he's a man named Gabriel. Under his leadership, the Raiders have taken many innocent lives. I've dispatched a courser to Libertalia. I'd like you to join him and reclaim that synth. Sure. We'll just fight our way through an army of homicidal maniacs and ask this synth to come on home. I didn't say it would be easy. But I'm confident that with a courser at your side, you'll have no trouble. Now you should get moving. Many people are in danger, and a delay could cost lives. Néha jó érzés egy szarkasztikus segfejnek lenni. Nem éppen illett ide, de kíváncsi voltam, hogy mit fog mondani. Oké. Azt hiszem nem a... úgyis messze van, úgyhogy szerintem nem a Libertáliával kezdem. Akár ez. Ez is messze van. De lehet benézek szimplán csak a...
rendőrkapitánysága. Az van talán a legközelebb IT-hez pláne. No comment. Nem később. Kíváncsi vagyok, hogy mennyire hallatszódott be ez egyáltalán. Ez a zihálás. Azt hittem fordítva fog működni a dolog, tehát hogy az intézetből tudok bárhova fast travel-özni. És akkor az intézethez kell jönni, ahhoz, hogy bemenjek. Ki ne fagy, még nem mentettem. Ez hát ez majdnem 100 kiló volt. Wow. Itt mi a fasz történt? Ez még ott halott. Hát legalább nincsen útban. Legalább végre nem állja el az utamat. Állandóan ez mindig itt volt. Ez mindig akadályozott a mozgásban. Ez a tehén. Is jutott ez a halálkarom omlett. Egyszer nem láttam még. Hogy honnan szednek régi halálkarom tojást, ez is egy jó kérdés. Kérem keresésre. Mennyit tudok csinálni. Egyáltalán valami, amit tudok díszíteni. Hello. Szép. Nincs maximalizált kondenzátorom. Fejlesztett rövid cső van, fejlesztett automata cső van. Akkor azt nem kell leszedni. Teljes váltám az nincs. Akkor nem is kell csinálni. Rövid éjjellátó cső az nincs. Finom hangon sugárfókuszálva meglepett volna, ha lenne. És akkor ez így ma is van. Hol van a fegyver? Itt. Jó. Na. Elő kell ásni a cuccokat. Mikrofon le van hajtva, hogy ne világítsa majdnem a szemembe kék fényével együtt.
Ez ugye eléggé ártalmas a szemnek. Ráadásul olyan erősen világít, hogy tényleg kiégeti a retinám. Na, lényeg. Igazából már, ha nem intelligenciát kapok, már az gáz. Ez vicc. Jó kérdés, mit kéne fejleszteni. Sima erő, még több teherbírásért, vagy pontos célzás, mert hogy az jó lesz majd a kommandónak. Az erős hát pedig mondjuk, erős hát. Be tudjak bújni fedezékbe, ha esetleg váratlanul lennék túlterhelve. Ami meg a izé se volna rossz, nyilván a 4-es szint se. Mármint a 4-es szint az ilyenkor nem a gyors utazást funkciót feltétlen azt csinálja, hanem még azt is, hogy ne sebződjek, ha túl vagyok terhelve. Azt is. Jó. Ránézek a pizzámra, aztán meg megcsináljuk még ezt a Cambridge-es cuccot. Arra még biztos, hogy van idő. Mentek is. Letargja, bazzeg. Nem volt rá egy gyógyszer benyomva? Ja, már nem. Oké. Macskahús. Az nem is tudtam mit készíteni, amit tényleg macskahúsban. Jó, na. Akkor mindjárt jövök.
Visszatértem. Ez mikor jött ez a tehén? Most nem beszoruljon ez is nekem, nem húzzál, ez az. Jól nyomod neki. Szedj egy lábad! Kicsit barnára sügy. Bár azt mondjuk mindig el akartam érni, hogy barnára süljön, de aztán vagy túlsült. Hát vagy alulsült. Akkor ki tudom szedni innen? Nem. Ez szomorú. Rib Brahmin. Még nem tudom, miért nem fér ki, ez most ez előbb ment ki ezen a tapon. Villogást láttam volna ott. Még nem tudom, hogy mennyire hallatszadok rendesen, ebben nem vagyok annyira biztos. Nem kéne problémának lennie. Voltam. Semmilyen újság nem volt az intézetnél, nem létezik. Újság, képregény vagy valami. Nem létezik, hogy nem volt. Ja, van is valami, aha, most pont látom. Folder részlegénél van. Ami háromszög asztalon erkélyen kívül. Pont a kutyás társnál intézi el azt, hogy 10%-a kevesebb sérülést kapjon. Ja, mondjuk nincs nálam a kutya tényleg. Megint elfeledtettem. Oké, van még valami. Cambridge Police Station-nél is van elvileg valami, ez csak azután érhető el, miután megérkezett az erősítés az állomásra. Tehát az pont most van. Több nincs. Nehéz volt átlátni. Glad to see you alive and well, sir. Are we in luck, sir? Mission accomplished. We have the transmitter. Finally, some good news for a change. Nice work, sir. I didn't do it alone. Ayla, Reese, it's time to welcome our newest recruit to the Brotherhood. He shows a lot of promise, and with the proper guidance, I think he has the potential of becoming one of the best. I'm only in it for the spiffy uniforms. Oh yeah? And here I thought you joined up for a sense of purpose and meaning. So you decided to stay, huh? I expected you to take your payment and run. Nem bizonyítok semmit. I got tired of wandering alone. Too bad. I was getting used to the thought of you leaving. Reese, that's enough. Like it or not, you're going to have to learn to work together. And you need to understand what it means to be a part of the Brotherhood. We're not soldiers of fortune. We're an army, and we've dedicated our lives to uphold a strict code of ethics. If you intend to stay within our ranks, you need to obey our tenets without question. Don't worry. I've spent time in the military. Perfect. Then there's no need to give you a long lecture, so I'll get right to the point. I only ask for two things from anyone under my command: honesty and respect.
You fall in line, you stay in line. I give you an order, and you follow it. It's as simple as that. There's one last order of business I wanted to get out of the way. I'm going to recommend you to be awarded the rank of Knight. Now, nothing's official until you speak to Elder Maxson, but I wanted you to be the first to know. Maxson? Én sok mindent láttam. Lore-ügyileg Maxsonről. Hiszem az első Falloutban is van egy Maxson például. You're awfully quiet. Do you need a medic or something? Fair enough. Outstanding, soldier. Ad Victoriam, Knight. He doesn't even know what that means, Halen. Ad Victoriam means to victory. In our eyes, defeat is unacceptable, because we're fighting for the future of mankind. Our rallying cry is more powerful than any weapon you could ever carry. Remember that. Now, I've received orders that we're both to report to the Pridwin. However, if you want to run a few ops for Scribe Halen or Knight Reese first, they could certainly use your assistance. I'll leave the choice up to you. Let me know when you're ready to mount up. Egyébként az nagyon is nemlik, hogy a Halen írnoknak segíteni az rengeteg TP. Elment aludni. Scribe? Still giving you the cold shoulder. I can handle it. If you could, you'd be the first. Reese bleeds brotherhood. It's all he cares about. It's his family. It's his whole life. If anything else comes into the picture and gets in the way, he shoves it aside. Is there something between the two of you? When I first joined up, Reese is the one who sponsored me. He took me under his wing, showed me the ropes. I thought there was a little more between us, so I asked him if he cared about me that way. He told me the Brotherhood of Steel was all that he cared about, and there was no room for anything else in his life. We never spoke about it again. Look, I need to get back to things. If you're worried about Reese, just keep doing what you're doing. He'll come around soon enough. So, are you ready to take on your first assignment? Sure. Ready. Great. Let me explain what I need you to do. One of the Brotherhood's most important duties is the recovery and preservation of technology that was lost from the Bond Spell. I have a list of locations that contain artifacts we need you to recover in order to have them cataloged and studied by our scribes. Here, this should cover all the information you'll need to find your first artifact. Good luck, and be careful. Nem palackba túlzottam. What? Ez meg mi? Azt se tudom, hol van. Jézus Krisztus, az is jól messze. Oké, ja, az az, hogy menjünk a Pridwenhez. Jó. Megbeszélek Risszel is. Hey. Remélem nem fogok mellé nyomni. All right, out with it. What's your game? I don't have time for this. Well, you better make time if you intend to stay on board. See? That's what I don't get about you. You're not the military type. You're a loner. So I can't figure out why you're sticking around. You got what you wanted, so why don't you hit the road? That's a good question. I guess... I don't know. Then you need to choose a side. You're either with the Brotherhood, or you're against it. Look, I'm gonna cut you some slack because Dance trusts you. But if you step out of line and put any of my brothers or sisters in danger,
I'll make sure you regret it. So, ready for your assignment, hero? Ready. Then listen up. Like it or not, one of our most important duties is to keep the Commonwealth clear of the trash. I'm talking about mutants, ghouls, synths. The abominations the damn eggheads caused when they started playing with their toys. This op is simple. I'm gonna send you to a target, and you're gonna terminate everything that calls it home. All the details you need are right Ez is jó cucc. Don't come back until the job's done. Sőt, talán még jobb is, mint az írnokos. Get moving. That location isn't gonna clear itself. Néztem, hogy mi vannak már mindig kijelölve. Minden esetre itt végeztünk. Ha elintéztem a feladatokat, majd szerintem akkor elmegyek dance-szel a Ridvenre. Bár lehet azt előbb kéne csinálni, mert lassan letelik az idő. És nem tudom, mennyi idő lesz megcsinálni ezt a 2 dolgot. Remélem ezeket a mellékküldéket lehet megcsinálni. Majd amikor mindenki a Ridvenre jut, mert nyilván mindenki a Ridvenre fog jutni. Mióta vagytok itt? Nem is láttalak titeket. Na, ez meg főiskolatér ismerős. Ja, itt van. Itt a szomszédban. Legjobb dolog ever. És hagyja el ezt a helyet, ja? Vagy itt le is telepettetek normálisan, oké. Erre nem számítottam mondjuk. Az első golyó kinyírta. Még igaz, hogy meg lett szarozva a sebzés. Piros. Got it. Excellent. Nice.
Nagyon úgy néz ki, hogy itt még nem voltam antibiotikum. Azt mondjuk még nem olvastam el, hogy mennyi mindent csinál a szerencse. Mert amúgy írt a fandom wiki a dolgokat, de írt olyat is, hogy egy csomó kis dolognak az esélyét is növeli. A csomó kis dolog meg nem éppen egy pontos leírás. De ha tippelnem kéne, akkor valószínűleg ilyen lootolni való cuccokról van szó. Magasabb szintűek lennének, az jobb lenne azért. Got it. Fasz. Ezt a bénázást ne. Sweet. Felderített tápcsöves cucc, ezt visszük. Ez annyira nem. Még a szögecselt a legjobb erősítés, modifikáció rajta. Így biztos, hogy sokat ad. Szóval ez is... Na, ez meg is van. Ami a legrosszabb, hogy nem is tudok oda teleportálni, már csak azért is jó lett volna az intézetből akárhova eljutni. Mint hogy fordítva. So, are you finished or what? Affirmative. Impressive. Keep proving your worth. I may start to trust you. The Commonwealth won't be running out of anytime soon. Whenever you're ready for another op, you know where to find me. I'm ready. Good. Here's the data on the location. Don't come back until the op's done.
Wimpop gyár. Milyen helyszínek ezek? Az életben nem hallottam ezekről. Vicces hót. Hol van egyébként? What? Mi van? Lehetséges, hogy pont ugyanoda kéne menni. Hát csináljuk ezt. Dance? Are you ready to head up to the ship? Dance, dance, baby, dance. Yeah, can't wait to get up there. I felt the same way the first time I saw it, too. We call our ship the Prydwen. She's loaded with enough troops and supplies to mount a major offensive. If she's here, Elder Maxon's here. And that means we're going to war. Who's Elder Maxon? Maxon is the commander of this division of the Brotherhood of Steel. He's the model of what every Brotherhood soldier hopes to become. If we're going to war, I can promise you that he'll be leading the charge. That being said, you're about to get to know the Prydwen up close and personal. I've received orders that we're both to report to her immediately. Follow me up to the roof of the police station. We're going for a little ride. Oh, no, azt hittem, már sejtálunk. Hol van a magazin? Zárt széfben, állomás. Gondolom törzsőrmester irodájában. Ezt gondolom már megvan. Akármelyik is legyen az az iroda. Szerintem ez. Csak már megvan. Na jó, menjünk tovább. A lőszeres dobozban van valami lőszer? Nincs. Wow, a nagyon szomjas izére kaptam meg az esélyt. Most nézem tényleg, hogy csak egyes szinten volt kiszáradva, vagy szomjazva, aztán így adta meg a bónuszt, az szép. Már az izét jelent. 6-os intelligenciát, 6-os intelligencia pedig azt hiszem az 6% is. Az 1 az 11, 10, 9, 8, 7, ja, 6. Még ha 1%-ot is változik az esély. Akkor is jelentős változás. Ahhoz a 3%-os tapasztalat gyűjtés veszteség kell ehhez képest. That minigun in front of you is loaded and ready to fire. If you spot anything hostile during the flight, I suggest you put it to good use. Make sure you properly identify your targets before you start shooting. We don't want to have any mishaps and fire on the local. The Commonwealth looks different from up here, doesn't it? It never ceases to amaze me how drastically your perception of the battlefield changes from the air. We're gonna need that edge when we take on the Institute. They've already proven that they're technologically superior, which means there's no telling what types of weapons they'll have in their arsenal. Hopefully, our air superiority and tactical know-how will make the difference. Now all we have to do is find them. And I'm betting that Elder Maxon will have a plan already in place by the time we arrive.
Elvileg van valami küldi, amit Maxonnál kell beteljesíteni, hogy adjon valami páncéldarabot. Már lehet elvileg Dance-nél is, de ha ott csináljuk, akkor nem ad semmit. But they've been blinded by rumors and misinformation. They don't realize that the Brotherhood of Steel is the Commonwealth's last hope for survival. Every man, woman, and child below is in mortal danger. If we fail, it's only a matter of time before the enemy overwhelms the population. Cleansing the Commonwealth is our duty, and I will gladly spill my own blood if it ensures our victory. We're on final approach to the airport. The Prydwen should be coming into view just ahead. We'll be meeting Lancer Captain Kells on the flight deck. Just stick close to me and answer all of his questions. Jó, nem tudom, hogy már le volt némítva, de szóval, ja, nem Dance-nél, hanem Kellsnél. Kellsnél meg Maxon Birchnél. Lehet majd valami küldit befejezni. Ott kell Maxonnél, hogy dobjon valami legendás páncélt. A vihar megérkezik, mire beparkolom már. Permission to come aboard, sir? Permission granted. Welcome back, Paladin. Allow me to be the first to congratulate you on a successful mission. And is this our new recruit? Yes, sir. I feel promoted him to initiate, and I'd like to sponsor his entry into our rankings personally. Yes, we've read your reports. You'll be pleased to know that Elder Maxon's approved your request and placed the recruit in your charge. Thank you, sir. And my current orders? You are to remain on the Prydwen and await further instructions. Very good, sir. Ad Victoriam, Captain. Ad Victoriam, Paladin. Captain Kells? So, you're the one Paladin Danse has taken under his wing. You don't look much like a soldier to me. Sorry to disappoint you. Sorry? A little soft around the edges, aren't you? If you want to earn your place among the best, you need to toughen up. I've read Paladin Dance's reports. He seems to think you'll make a fine addition to the Brotherhood. You might expect an endorsement like that to grant you a great deal of latitude with us. But let me make one thing clear. The Brotherhood of Steel has traveled to the Commonwealth with a specific goal in mind. As the captain of this vessel, I won't allow anyone to jeopardize our mission, no matter how valuable they think they are. Understood? Absolutely. Good. That's all for now, soldier. Your orders are to proceed to the command deck for the address. After which, Elder Maxon wishes to have a word with you. If you have any questions, ask me now. Otherwise, you're dismissed. Can you tell me anything about Elder Maxon? Elder Maxon is the Supreme Commander of the Brotherhood. Without his tenacity and his vision, we'd still be a small group of complacent stragglers, occupying the Citadel in the capital wasteland. In a mere decade, he's grown the Brotherhood of Steel into a major military force. He's an inspiration to us all. Is there anything else? Where can I get power armor? Only knights are allowed to wear Brotherhood power armor. And you're no knight. Not yet. Until Elder Maxon grants you that title,
You'll have to make do with what you've got. Anything else? What are my orders? Your orders are to proceed to Elder Maxon's address, after which he wishes to speak with you. Anything else? I don't have any questions. Then I suggest you head over to the command deck immediately. Dismissed, Initiate. Talán elég jó lesz. Welcome aboard. Elder Maxon is holding his address inside the command deck. Nem fárasztoztam minigant fogni egész nap. Brothers and sisters, the road behind has been long and fraught with difficulty. Each and every one of you has surpassed my expectations by rapidly facilitating our arrival in the Commonwealth. You have accomplished this amazing feat without a hint of purpose or direction. And most impressively, without question. Now that the ship is in position, it is time to reveal our purpose. And beneath the Commonwealth, there is a cancer, known as the Institute. A malignant growth that needs to be cut before it infects the surface. They are experimenting with dangerous technologies that could prove to be the world's undoing for the second time in recent history. The Institute scientists have created a weapon that transcends the destructive nature of the atom bomb. They call their creation the Synth, a robotic abomination of technology that is free-thinking and masquerades as a human being. This notion that a machine could be granted free will is not only offensive, but horribly dangerous. And like the atom, if it isn't harnessed properly, it has the potential of rendering us extinct as a species. I am not prepared to allow the Institute to continue this line of experimentation. Therefore, the Institute and their synths are considered enemies of the Brotherhood of Steel, and should be dealt with swiftly and mercilessly. This campaign will be costly, and many lives will be lost. But in the end, we will be saving humankind from its worst enemy. Itself. Ad Victoriam! Ad Victoriam! Ad Victoriam! You think the Commonwealth looks bad? You should see the capital wasteland. Úgy nem láttam. Amint nagyon távoli rokonom beszámolt róla. Pláne azokkal a 2010-es vagy 11-es grafikával. Ja, várjál, nem is, lófasz, 2008-as grafikával. Fasz, 2007-es grafikával. Jó van. Lassan meg lesz, hogy mikor készült a játék. Oké. Szóval a legnagyobb probléma ezzel az egész céllal, drágalátos Maxon bölcs, hogy attól, hogy kinyírod a szinteket, attól még mindig lesznek pszichopata állatemberek, akik nem szintek. És mindig képesek ugyanolyan veszélyes dolgokra, mint a szintek. De legalább a szinteket próbálja kezelni maga az intézet. Jó. Oh god, mole rat on a stick was a really bad idea. Excuse me. Ide nehány. Egyébként minden más szempontból tök rendben van egyébként az acéltestvériség, de az intézet ügyében nagyon messze.
De egyébként megtisztítani minden más veszélytől, az egyébként tényleg rendben van. No! Ja. I care about them, you know. The people of the Commonwealth. Azt látom. I can see that. They're playing with fire and we need to save them. Exactly. I just hope we're here in time. I refuse to allow the mistakes of the past to be repeated. What do you want from me? I want you to start taking responsibility for this planet. To start making a difference. And from what I've read in Paladin Dance's reports, you've already begun that journey. Seeing as he's one of my most respected field officers, you couldn't get a better recommendation. Therefore, from this moment forward, I'm granting you the rank of Knight. And, befitting your title, we're granting you a suit of power armor to protect you on the field of battle. Wear it with pride. Ja, paladin a kövi. Only a knight? Why not a paladin like Dance? The Brotherhood maintains a strict hierarchy, organized by rank. Paladin is several ranks above Knight, and it took Dance many years to achieve that goal. With your continued loyalty to the Brotherhood, I'm certain you can attain the same. In any event, once you're finished becoming familiar with the Pridwin and my staff, report to the flight deck for your new orders. Welcome aboard the Pridwin, soldier. Make us proud. Hogy átnyúlt a kabátja. Egyébként nagyon vagányul néz ki. Hope letting integrity looks good. No need for adjustment. Beszéltek egyszerre. They already tried that. There's a couple of them in Scrap Mariah's lab. They learned anything useful? Nothing we didn't know already. The only way we're gonna stop those things is by taking out the entire operation. Jesus. Hogy mi lassan 2 év. 5000 i betű, de csak egy darab S, hát hogy képzeled ezt? Köszönöm már szépen a részámot. Gripper, üdvít. Ismét. Congratulations on the promotion. Sir. Nothing new. Good. Carry on, Knight. Don't let Maxon's age fool you. Proctor Ingram said she needed this suit tested yesterday. Yeah, I get it. Just what if I miss? Don't. So how did it look out there? We've got a lot of work ahead of us, brother. Everything holding together? Trust me. I'm proud to be serving under Maxon. I had enough of my foolish ways. Na mindegy. Excuse me, Paladin Dance? There you are. How did it go with Elder Maxon? He's a very dedicated man. It sounds like he stands behind everything he's saying. Of course he does. How could he afford not to? I just hope you appreciate how much of a chance I'm taking, bringing you into the fold this quickly. Not to put too fine a point on it, but if you screw up, we go down together. Mondjuk a régebbi játékokat borzalmas volt játszani. De ezt imádom, amíg nem crash-sel szar rá. Majd ez hasonló jellegű, majd a Prey is, ugye? Az, ugye azt mondjuk mások csináltak, de nagyjából mégis Bethesda hatásköre alatt készült. Ugye az Arkane csinálta, majd a Prey-re kíváncsi leszek, azt még egyszer se játszottam végig viszont. Arra is kíváncsi leszek, hogy milyen lesz, mert az is érdekes volt. RPG-s műfajon belül. Na, hát sokkal skifibb, az érdekes dolgok voltak ott. De meg vannak mimikek, meg minden. Érdekes ellenség lesz szintén. Story az jó kérdés, lehet csak ugyanolyan kaliberű lesz, de hát nem tudom, majd meglátjuk, Még nem tudom, hogy mit fogok majd játszani Fallout után. I can't tell if you're bored or just ignoring me. I won't let you down, Dance. I promise. Good. Now,
I know you're eager to hop into a suit of power armor and take the fight to the Institute. But first things first. In order to be an effective part of the team, you need to learn your way around this ship and get to know its crew. Since I've been officially assigned to you as your sponsor, I'd recommend taking me along with you. Sounds good. Let's go. Outstanding. We should stock up on supplies before we begin our next mission. Okay. Tamam. Ja, köszi még egyszer. Meg vagyok túlterhelve. Mi a fasz? Mennyivel? Jó, mert a buzi! Heads up. Húzz innen rólam. Look alive. Nem bírom elküldeni. What do you want? Elküldeni. Akarodjál. I need to run my mission solo for a while. I'm not going to lie to you. I think this is a foolish decision. But it's yours to make. Come back alive, soldier. Nem tudlak itt hagyni? Így maradj itt, ja. Ja, oké, meg vagy. Glad you finally stopped by, soldier. Are you ready for your medical exam? What kind of medical exam? I feel fine. There's nothing to be alarmed about. I just have a few simple questions about your medical history. It's my responsibility to make sure that you don't bring anything up here that could pose a threat to the crew. I'm going to ask you a series of medical-related questions, and I'd like you to answer me to the best of your ability. First question. As a child, were you ever exposed to radiation for an extended period of time? That's it. My father said I used to sit way too close to the television. The television? Wait a second. Let me check my notes here. You were a vault dweller? You're probably healthier than anyone else aboard. Anyway, sorry I missed that in your records. Just going down the list of questions. I'm sure you understand. Okay, second question. Have you ever had or come in contact with a person confirmed to be carrying a communicable disease? Honestly, I don't remember. Well, you don't appear to be suffering from any long-term ill effects, so I'll assume you haven't. Third question, and please, answer honestly. Have you ever had sexual relations with any species considered non-human? No. Never have. Very well. No. Last question. Would you have any problems pulling the trigger on an enemy of the Brotherhood, whether they're human, formerly human, or machine? That's more of a morals question, isn't it? Oh, absolutely. I feel that the mental state of the crew is just as important as the physical. Anyone that hesitates firing in combat due to misguided moral standards certainly isn't Brotherhood material. So what about you? Would you have a problem with it? I suppose so. Good enough. Excellent. I think I've got all the information I need. Valami szigorúak. No reason to prevent you from beginning your duties immediately. If you ever need medical assistance, you let me know. Meglep. The Pridwin is a magnificent ship. What? Oh, and we're I lucky gotta show. to have her in our arsenal. Hail, Knight. Faszba vagyok még mindig tele. Try it now. Nothing. I was supposed to report 10 minutes ago. Na mindegy, legalább tudok gyorsabban mozogni. Ammunition or weapon mods. Proctor Tegan might have what you need. Step forward, Knight. Even though they've locked me in this blasted cage.
promise that I won't bite. Looks uncomfortable in there. It's not that bad. Now, this is the stowage depot, and I, as you probably already guessed, am the ship's quartermaster, Proctor Tegan. The powers that be have me locked in here, so I can keep an eye on the Brotherhood's valuables. If you need to stock up on supplies before you head out on a mission, this is the place to buy them. Wait, buy them? Since when does the military sell equipment to its own soldiers? Since someone dropped a whole bunch of bombs and blew up every single factory that manufactured weapons and ammunition. Keeping the Brotherhood supplied takes caps, and everyone contributes to the cause. The good news is by having a constant flow of caps, I'm able to buy whatever you bring me. Yeah, I'm mostly interested in weapons, but I'll take anything useful. Of course, if you're just looking to make a few caps on the side, I might have some extra work for you to do. I could use some extra caps. You need them, and I want you to spend them here. It's a match made in heaven. It just involves a little bit of heavy lifting and interacting with the local farms. And since I'm stuck up here manning this one-man zoo, I need someone to do the legwork for me. After you're done with the meet and greet, we can discuss the details. In the meantime, if you ever need anything else, I'm gone. Welcome aboard, brother. Na, ez is ilyen település egyik oldalra térítős téma. A településeket szerintem meghagyom a izénél. A polgárőrségben. Remember, come find me when you're done meeting the rest of the crew. Úgyhogy lehet vele nem fog foglalkozni. So, you're the new recruit I heard about. Not what I was expecting. I can handle myself. Hey, if Paladin Dance vouched for you, that's good enough for me. You just don't look like one of the usual wastelanders we pick up. Anyway, since you came down here to meet me, we may as well get it over with. My name's Ingram, and this lovely little grease pit is where you'll usually find me. If your power armor's too tight in the crotch, the Pridwin's about to crash into the ground, or a robot's gone haywire, you come see me. Is this where I get my power armor? Ha! That's always the first question from the new guys. Let's see. I just fixed up a pretty decent T-60 suit. The left leg actuator's a bit sticky, but it'll keep the creeps off of you. It's sitting in Bay 3. There isn't a day that goes by on this tub without 5 or 6 things breaking down. And since I'm stuck in this rig, I'm not quite as spry as I used to be. The work tends to pile up. I understand. Good. Anyway, if you need any work done on your power armor, feel free to use the workshops around here. Now, if you'll excuse me, I need to get back to work. Na nézzük. You know those scents with the plastic faces? They creep me the heck out. Az gomb. Még B modelles, ezt csekkolnám le. Ja. ACT lovagfestés. Ja, az BOS lenne, gondolom. Ez is ad erőt. Yeah. If you run into any synths, shoot to kill. We don't take prisoners. Oké, jól néz ki. Van még valaki. Rég túl lettem. Ah, good. You're finally here. Just set the books down anywhere. I'll get to them as soon as I can. What are you doing with all these books? I suppose I could stop working for a moment to address your question. Makes sense to get rid of the trash. Well, I'm pleased you agree.
since it's obvious that you aren't who I was expecting. Quinlannel is van sok jó Would you könyv. mind telling me why you're here? Just learning my way around the Pridwen. Learning your way around? Ah, I see. You're the new recruit that Paladin Dance described in his report. Under normal circumstances, I'd provide you with a proper orientation of my department. However, I'm woefully behind setting up research patrols and getting bombarded with requests for technical documentation. Unfortunately, I'm lacking the personnel needed to get the job done. Maybe I can lend you a hand. That would be splendid. As you patrol the Commonwealth, keep your eyes open for blueprints, memos, manuals, books, charts. Anything containing useful technical data. I'm authorized to pay you for each bundle of documents that you recover. And if you wish to be assigned to a research patrol, I have plenty of them waiting to be filled. In any event, it was a pleasure to meet you, Knight. My leg! Mennyire vagyok túlterhelve? Aha. Nagyon nagyon hogy a grillezetre szaros is lejárt. Ja. Megismerkedtünk mindenkivel. Victorian Knight. Tighten up the knee. Now that you've familiarized yourself with the Pridwen's crew, are you ready for your next assignment, brother? Yes, Elder. Good. Let's get right to it then. Shall we? Take a look over there. That's Fort Strong. And it's infested with super mutants. Having those aberrations of nature close enough to smell is making me sick to my stomach. To make matters worse, they're sitting on top of a massive stockpile of Fat Man shells we could use in our campaign. I want you to head over there, wipe out everything that moves, and secure that stockpile. Understood? Consider it done. Look, I realize you're eager to take the fight to the Institute, but it'll have to wait. The Brotherhood cannot allow those abominations to have a nuclear arsenal at their fingertips. Now, we have a vertibird on standby, fully armed, and ready to depart. Use it to carry our message to Fort Strong, and wipe those dirty mutants from the face of the earth. Dismissed. Ja, hogy már egyből, várjál, már menteni kéne. Addig biztosan nem indulok el. Fett menne vannak megpakolni, pláne. És valahol egy csak a izénél volt. Quinlannél. Az összes ágyat használhatom. Ez kapitány terminálja. Az ágyában.
Egész gyorsan tölt a szitu egyébként itt. Vagy nem. Vagy mégsem. Ma megint az előbb volt. Vihar, mi ez? Mi történik itt? Miért van ez ide lent? Ez gyanús. I'll try and keep him in your sights. Primary target down. Look at that thing bleed. I'm gonna find a place to set her down, then hightail it back to the Fridwin for repairs. Már rémlik minden. Ajaj. Hangtapítos rampuska. Ott a rampuskás csávó, itt volt fönt. Ilyen látó haladó rampuska, nem írja rá, hogy hangtompított. Akkor ezek szerint ez egy kompenzátor emiatt. Jött rádium puska. Lehet egy rossz ötlet.
27 kiló ráadásul, de jó nagy tárja van amúgy. Ellátó haladó roham puska. Jaj, már van egy amúgy is nálam. Itt a föld. Ja, hogy ez a földerítő volt eddig is nálam, ja. Akkor így. Elég jó. Későn reagáltam arra a Magyar lurkvadászra. Még ugye ott volt az útban. Remélem a fetven nem használják ellenünk. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ez nem tudom honnan jött. Fort Strong Armory. Brock tábornok. Padjánál, asztalánál. Délnyugati sarka a földszínnek. Ott van egy magazin. De fáradtnak hangzok. Kicsit annak is érzem magam. Hol az évbe segít. That's it. Fasz volt ez a jumpscare. Mi a szar volt ez? Így hirtelen kiugrott egy szupermutáns. Akkor felaprítom minigán. Atomikoztam elég. Nézem ezt a... De kapod meg, mondjuk nem néztem meg, hogy hanyas szintű volt. Ó, de mekkora élmény ezzel lövöldözni. Mondjuk lehet megpróbálom a nehezebb lőszert kilőni. Az az 50-es lenne, meg a 308-as. Hát nyilván a 2 millis is. Ja. Akkor lövök ezzel. Amúgy ja, nem valami erős a... Tomigán. Nem vagytok még. Észak-nyugat. Ez nem tudom mi volt.
Nem olvastam el, hogy mi volt odaírva. Micsoda? Ipari méretű növény és zsíradék, az jó hangzik. 5 olaj 4 kilóban. Ez mondjuk nem a legkellemesebb dolog. Fasz. Ja. Végül is. Délnyugat, földszint. That's it. Itt egy atom. Aha, jó, mondjuk pont egyébként gondolkoztam a 10 millisen is, hogy ezt automatizáljam, de... Nincs elég lőszer. Nice. Az megvan. Az egyik alkohol a másikat kicseréli, úgyhogy ezt nem. Atomat pont fel tudnám fogni. Fel tudnám fogni, be tudnám fogni, be tudnám szedni, gyűjteni. Nem tudok magyarul. Leszarom ezt. Merre tovább? Nem jelez semmit. Miért nem? Oké, hol a fegyvermunkapad? Ez egy páncél. Lőjük el ezt. Indokolatlan volt. Wish a buckethead would show up.
I'd rip his legs clean off. Legendás szupermutáns. Nem tudom, mi szar van nálad, de meglövünk. Get fucked. Gonna find you soon, human. Gyorsan kifogyott. Vagy elmúlt ez a bor. I can smell you out there, little sneak. Come out, wherever you are. Gotta come out sooner or later. Tíondisú. Kész is vagyunk. Hát el ki kéne menni mondjuk. Mert csak a izéket öltem meg. Ez mi van az ellátmánnyal, ugye? Az atom ellátmánnyal. Aha, majd van. Oké, megvan. Gyárunk. Buffat, Psycho Buff bent van. Benyomom ezt az Excel-t, és akkor viszkit is. Húzom, nem tudom, meddig fog tartani mondjuk ez a drog. Ja, a whisky meddig fog tartani. Hello. Look at this place. You must hate these mutants as much as I do. Yes? Why do you hate super mutants so much? They're responsible for the death of a close friend, a Brotherhood knight named Cutler. So when you ask if I hate them, I say hate's too gentle a word. These monstrosities are just another example of man blindly taking a step forward, only to wind up stumbling 2 steps back. I've been fighting for years, trying to put a stop to this madness. And just when I thought we were getting the upper hand, along come the synths. I've seen what these super mutants do to people. Can you imagine what the synths would do to us if they ever got the upper hand? It would be Armageddon repeated, and maybe the end of everything that we hold dear. Look, I don't mean to bore you with my rhetoric. I just want you to understand how important these missions are. Makes sense. Anyway, that's enough of that. What's important here is that you got the job done and secured these warheads. You should head back up to the Prydwen and talk to Maxon. I'm sure he'll want to debrief you as soon as possible. Dismissed. Adios. Na, ez jó, hogy eljutottam ideig egyébként, mert legalább
Tudok mit csinálni streamen kívül? Vissza Pridvare. Hogy a faszba? Mert visszaútra már nem adtak jegyet. Úristen, mennyi HP-m van amúgy. Köszönöm a 20-as kitartásnak. Ja, meg visszaportálni is tudok a Pridvára. Nagyon kedvesek. Várjál? Ha. Mégis annyira nincs messze. De mondjuk inkább lepakolok Nordhagennél. Végül is. Településekre lepakolni mindig több értelme van. Ez egy jó ötlet volt, ez az erős hát. Ott van Libertália. Azt is majd meg kell csinálni. Az ki? Hogy a faszomba előztél be? Cheater! Cheater! When I grow up, I'm gonna have my own farm and make other people do all. 203 golyó, 13 golyó, 195 golyó. Hello. Ez miért így szétszedne? Building something? Obviously. Miért tudtam az előbb rátenni az alapkondenzátort simán? Most meg építenem kell. Mi a fasz? Ilyen már van, ilyen is van, ilyen nincs. Jó. Halló, BC. Na igen, erről a felderített távcső, igen. Ez már van. Ez már van. Ez is. Ez nincs. Kompenzátor is van. Egy fele. Ám a gyors töltését is. Inkább. De ez az új fegyver, igen.
Valószínűleg nem fogom használni ezt a puskát, úgyhogy leszettem, amit lehetett róla. Igen. Eddig is volt hosszú felderítője. Ezért több nem árt. Jó. Ja, hogy súlyosan ki vagyok száradva. Aha. Mizu. Majd erre a félszigetre is ki kéne menni. Vagy sziget? Csináltak neki egy ilyen utat. No, meg biztos beszélek a bölccsel. Aztán lehet ennyi lesz ez a rész. Na. Már mentek ott fönt, már nincs olyan messze az hogy annyira fontos legyen menteni. Ezt kell fagyni a játékot. Dumb and Ugly had a child, it'd be a Superman. Hogy megyek oda föl? Greetings, Knight. When it comes to keeping the grid room running, La. Unless you like getting radiation sickness.
Outstanding work at Fort Strong, soldier. What happens at Fort Strong now? Paladin Dance is supervising the transfer of the Fat Man warheads to the Prydwen. They'll provide quite an edge to our arsenal. I've also ordered a detachment to occupy the location, and use it as a staging area to protect the eastern side of the airport. All in all, you had quite a valuable location. Faszomba sietsz. It was a piece of cake. I'm glad you feel that way, because it only gets more difficult from here. In order to bring the Institute to its knees, we need to use every weapon at our disposal. I try to supply my soldiers with the best. That's why I'm giving you these. Signal grenades can call a vertibird to your location when you need aerial transport. Simply throw one to the ground, and the vertibird will hone in on the unique electromagnetic smoke it emits. Once you're aboard, use the map on your Pip-Boy to interface with the pilot's navigation system, so he'll be able to take you wherever you need. Oh, yes. Where can I get more signal grenades? I'd use the supply I gave you sparingly. These devices are far more complex than a standard smoke grenade. Should you need more, you should acquire them from Proctor Tegan. Thank you, Elder. I'll make good use of them. I expect that you will. Now, I'm sure you're aware that Fort Strong was simply the first step towards the liberation of the Commonwealth. An even greater task lies ahead. Our latest intelligence tells us you've infiltrated the Institute and liberated a valuable holotape from their facility. I'm quite disappointed you chose to build the signal interceptor without the Brotherhood Knight. However, you've secured passage to and from their facility, which was one of our primary goals. So, I'm willing to overlook your lapse in judgment, since you've unexpectedly accelerated our plans. I now have 2 missions for you to complete. First and foremost, I want you to bring that holotape to Proctor Ingram right away. There could be data vital to the success of our mission on that tape, so we can't afford to take any chances. The second part of your mission requires a bit of background to explain. About 10 years ago, the Brotherhood began recruiting civilian scientists from the capital wasteland to assist with various projects. During this process, we were able to obtain the services of Dr. Madison Lee, a noted mind in the field of nuclear engineering. Ezt az árulás már megint, hogy lopja a szorzót? Kijelölöm. A nuclear engineer. Interesting. Securing useful resources during wartime is critical. That said, Dr. Lee's contributions to our cause were instrumental in maintaining order in the capital wasteland. After some time, she developed differences with the Brotherhood and exiled herself to the Commonwealth. We're fairly certain that her intent was to make contact with the Institute. Madison Lee-vel találkozni, azt hiszem a Fallout 3-ba. I'm surprised that the Brotherhood let her go. Had I been in command, I wouldn't have allowed it to happen. She was a valuable asset. Your mission is simple. Once you're inside the Institute, we want you to track down Dr. Lee's whereabouts. If you find out that she's still alive, make contact with her and convince her to return to the Brotherhood of Steel. There's a special project we're working on, and it needs her attention. What's this project that needs her attention? Dr. Lee previously worked on a potent weapon for the Brotherhood of Steel. We'd like her to continue where she left off. That's all I can tell you. Just keep your mind on the mission, and don't let anything they say sway you from your duty. Good luck, Knight. Nem tudom, merre mit mondjak. Adjusting compression rate. Én nem tudom, mit mondjak. Erre most. Meggyőzzem a Lee-t izére. Minek győzzem meg a Lee-t? Max a TP miatt meggyőzni Lee-t, de mert amúgy meg valószínűleg ki fogom nyiratni, sőt biztos, hogy ki fogok nyiratni mindenkit a Prydwenen.
Mi a honoszalag? Dobjál le! Sturgis előbb bízott meg ezzel. Na jó, egy fel itt van közelben. Megcsináljuk. Várjál, nem is ki kellett volna menni, vagy igen? Ingram lement volna. Commonwealth's a dangerous place. Make sure you gear up before you head out. Vegyet a katomot a kezembe. Lejött. Proctor, I came across a holotape with a full scan of the Institute's network. Thanks. You know, it's good to see you're still in one piece. I wasn't sure what the interceptor would do to you. I wasn't worried. After all, I built the device myself. I have confidence in everything I built too, but that's because I'll only deal with technology that I understand. Speaking of technology I don't understand, I'll get this holotape to Proctor Quinlan. I'm dying to find out what's on it. What do you hope to find on there? Whatever the Institute doesn't want anybody to know. Before we jump to conclusions, let's see what Quinlan's scribes can get off of it. I'm sure the Institute has all of their data heavily encrypted, so it's gonna take some time to crack. After that, we'll have to see what we've got. There's no telling what we might have grabbed off their mainframe. In the meantime, your mission to recruit Dr. Lee still needs to be completed. I believe Elder Maxson gave you all of the details? Good luck, Knight. When I get off duty, that Salisbury steak is mine. Hálózati szkenner holosszalagot megszerezni. Ebben most átadtam, mi? Végül is megadta az XP-t, most már visszalophatom. Micsoda? Ja, oké. Hol van az, hogy szerezzem vissza? You're an inspiration to us all, Knight. Do us proud. Excuse me, Proctor Ingram. Do you remember that holotape of Institute data I gave you? I really need it back. I'd appreciate knowing why you want me to hand over highly sensitive data first. I'd like to share the holotape with the Minutemen. I think they need it as badly as we do. I'm not sure why you trust them with it, but it's up to you. After all, you're the one who got it in the first place. Here's the original. Already made myself a copy. Kösz. Ez jóshoz.
Takarítás. És kéne majd embereket küldeni. Nem nagyon foglalkoznék vele tovább. Na. Technikai dokumentációk Quinlan megbízott részére. Micsoda? Azt mióta van? Végül is... Jó, azt megcsinálom. Szóval ez, a személyistárlat megnézni, aztán mentünk. Ez már nem nagyon főszáll, szóval valakit az érdekel, akkor azt szerintem ebben a részben már nem lesz. Viszont jó sokáig el leszek. Szerintem elég küldizgetéssel. Még ideig. This is our supply. Unless you're here on official business, I need you to clear it. Ráadásul még mindig nem mentettem. Hát. Miért akar leküldeni? Minden az nem lent van. Ezért jöttem föl. Vagy azt jeleztem. Attention. Due to increased raider activity, all leave requests to off-base sites have been temporarily suspended. It sounds like affected parties will have their leave compensated at the next available opportunity. That is all. Did you have any documents for me? Or perhaps you were interested in aiding a research patrol? One document. I found some technical documents for you. These aren't technical documents. I don't have time for games, soldier. Come back when you've decided to take your duties more seriously. Quinlan? Ah, Knight. You have... I've got time to assist on a patrol. Excellent. A scribe's work is never done. There's always more knowledge out there. The scribe will meet you on the ground, just below. Your mission is to escort and protect. I expect nothing less but success. Nincsenek technical documents. Ja, igen, az konkrét gyűjthető lesz. Technical documents. Ja. Hol az, amit elfogadtam most? Ez. Nem ez az. Hol? Na, megnézem a személyes raktárt, aztán alszunk. Charging into a situation guns blazing is a good way to get yourself killed. Megnézem ezeket a mellékes dolgokat, majd off-stream. Attention! This is a notice to all personnel. Please think of your brothers and sisters down below. Thoroughly secure all gear while on the flight deck. Thank you.
Oké. Na, késő van, egy kicsit túléptük a 4 órát, az nem nagy probléma. Volt már rosszabb is. Köszöntöm szépen a figyelmet. További terveimet nem tudom. Talán az elkövetkezendő napokban be fogom fejezni a játékokat könnyűnek feltüntető montázsomat. Mert annyira vagány lesz az a sniper one shot kill montázs, amit készítek, hogy csak na. Még a címen gondolkoztam, és lehet aztán ez lesz a címe, hogy semmi különös, csak könnyűnek tüntetem fel a játékokat, bár lehet majd valami rövidebb cím is kéne. Ja, ezen a címen még gondolkodnom kell. De ha nem, akkor valószínűleg Fallout 4 rész fog kijönni majd YouTube-ra. És úgy... Hát minimum fél órával előtte, vagy akár 1 órával előtte igyekszek szólni majd arra, hogyha lesz adás. Meg hogy milyen adás. És akkor köszöntöm szépen a figyelmet. Legyetek jók, jó éjszakát, visszanézeknek minden mást is. Kövessetek be, aki akar. Ha akartok Elden Ringet látni, akkor el kéne érni 300 követőt. Hát ismerek pár embert, aki kíváncsi lenne rá. Úgyhogy valószínűleg lesz Elden Ring, ha összegyűlik a 300 követő, vagy a 150 feliratkozó YouTube-on. Szóval valamelyikben bele akartok segíteni, akkor nyugodtan meg lehet tenni. Tumuzuna Gőzi itt Twitch-en, Gőzi a YouTube-on. És akkor, ja, sziasztok, legyetek jók! Valószínűleg még találkozunk.